uraim! Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Sebestyén Balázsral, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Morning Show! Itt a Klassz FM-en. 6 óra múlt, 14 perce. Jó reggelt kívánunk mindenkinek! Hello Feri! Hello Jani! Sziasztok! Jó reggelt kívánunk mindenkinek! Sztereóban? Az Iron Maiden budapesti fellépésének elő reggelén! Sztereóban vagytok? Vagy monóban vagytok? Igen? Mi én ember a kis... Várjál most egy kicsit jobbra jó szólok. Az. Egy, kettő. Lehet, hogy süketülök a jobb fülemre? Az lehet? Azon aludtál, amelyikre süketülsz? Igen. Egy oldalon végighúzol egy éjszakát? Vagy nem, forgolodom. Aha. Forgolom. Elaludtad a füled. Igen? Nem, szerintem. Hát, elment a jobb fülem kicsit? Nem, most jó vagyok, most már kidugult. Elment, és övez a gyerekek. Csütörtökön nem lesz. Nem? Sárváron leszünk akkor, ugye? Sárvár, oda nem hívjuk le szegénykét, igen. Oda nem hívjuk le. Pedig biztos tudna nekünk mondani egy-két nagyon fontos információt és hasznos információt. A Sárvári Termál Kristály gyógyító erejéről pölö. Igen, Sárvári Termál Kristály. De jó is volt. Mikor hoz már nekünk reggelit? Kapacitáld már rá, hogy egyszer csak egy ilyen valami... Flepje meg minket egy kis kölessel. Tofúval, vagy... Hogy hozzon valami? Hát figyelj, meg tudom vele beszélni azt, hogy jövő héten még vagyunk, ugye? Mert aztán majd Szabira megyünk, de jövő héten hozhat valami reggel. Hozzon már valamit, amit ő szokott egyébként fogyasztani reggelenként. Picit csináljon nagyobb adagot. Jó, megmondom neki, hogy hozzon valamit. Mi már mondtuk négyszer, csak hát ránk nem hallgat, mégis csak te vagy a gazdája. Majd én vagyok a kis gazdája. Engem szólít úgy, hogy szia kis gazdám. Majd én megmondom neki, és akkor hoz valamit. Most hova tűnt alulunk a benne? Az előbb nem működött ez a poti, tehát így húzgáltam, és nem változott. Most meg eltűnt. De hát olyan gyakorlat van a húzgálás terén a Feri kezébe, hogy egy pillanat alatt helyre látottam. Egy ujjal? Ennyi. Marokkal? Hátja, úristen, de rutinus. Hát egy ujjal nem érem keresztül, de azért, igen. Na, így. Ja, megvan. Most hallani kint? Nem tudom, hát mit tudom én. Hallani, Laci? Hallani a bedet kint, igen? Mert most meg azért meg olyan hangos volt, most meg olyan hangos. Azért, nem tudtam lehallani. Na mindegy, mi ez a dzsuva idő, gyerekek? Mi van? Hát itt most 28 fokot mondtak, én olyan esőbe jöttem keresztül, szakad az M1-esen az eső. Uh-huh. Most állt el. Még esett konkrétan. Jogos, persze. Valami 30 fokot mondtak, vagy azt csak hétvégére mondták? Vagy nem mondták? Folyamatosan melegszik a levegő egyébként, holnapra már ilyen 25 fokot is lehet várni, ma olyan 22 körül lesz egyébként a csúcs, állítólag. Fontos teniszmeccsen van ma délben. Úgy, igen? Hát igen, ez elég fontos. Aha. Új ellenféle játszunk. Na, új ember berántott, már senki nem volt ellenfél. De most tágul a kör. Tessék? Nem a szújó és nem a szikora. Hazajött a noszáj. Szikora, noszáj. Hát egyrészt a szikorával ugye lebeszéltél már egyet, jóval korábban még, annak idején még a Mudner sőben, abból nem lett semmi. Az a baj, hogy a szikorával játsz, mindig csak azt láttam, hogy üti a labdát, csikidám! Nem tudnám komolyan, de látok, nagyon jól teniszezik. Igen. Még a Wunderben tényleg mi lebeszéltünk egy teniszmeccset. Nem. Szújó se? Szújó? Nyáva a szújó, nem áll ki. Szújó nem sportol, hát így nem lehet teniszezni, hogy nem fogsz ütőt. Taróci Balázs. Ne viccelj. Készelj el, hogy akkor komolyabb ellenfeleket mondjatok. Rozsi, hazai. Én kérek elnézést, bocsánat. Nem mondom meg mindegy is, hogy kivel, csak ma délben. Ma délben, és most nagyon ott kell lennem. Tét meccs? Ezt még nem tudom, nem? Mert erről most nem beszéltünk. Hát dobjál. Uh-huh. Hát valamit föl kell rátenni, persze, majd tényleg. Bocsidat. Nem egy vegyes páros ellen játszol? A Szávai Dominik. Szávai DJ Dominik. DJ Dominik ellen. Nem, na mindegy, csak ezért mondtam, hogy legyen jó idő, mert ma már úgy készültünk, hogy szabadtér, salak, és hát ez fontos. Majd egy fontos meccs van, úgyhogy ennek ez az esői reggel kikeltem az ágyamból, megláttam az esőt, mondom, mi van itt? Nem kell becsukni a csarnokot. Az eső megriadtam, vigyem. Megriadtam, hogy most mi van. Legalább nem porzik majd a salak. Ja, egyébként is Roger is búcsúzott már, úgyhogy most már felszabadultan tudok játszani, mert nem tudom, nem kell közben a telefonomat néznem, hogy ma játszik déltől, ma játszik 11-től, úgyhogy felszabadultan tudok majd játszani. Roger elbúcsúzott. Bosszú szomjasan. És igen, Roger bosszút állunk. Őt is meg kell neki, kell meg bosszulni. Igen, viszont Gyoko meg Rafa menetel, úgyhogy lassan. Ilyen jó, még lehet valami. Lassan majd megtehetjük tétjeinket, ha te is úgy érzed. Uh-huh. Én bármikor hajlamos vagyok fogadni. Igen? Gyokorra, persze. Tudod, hogy a sportmentalizmusom az tovább dübölög. Jó, egy Gyokor Nadal
a vége szerintem érik. Böri még benn van nagy nehezen, de szerintem ő kiesik. Úgyhogy... Picit örülök neki, hogy a lelátóról szurkolok ezekben a dolgokban. Végül is én azt gondolom, hogy Balázs elég jobb berántotta Ferit ebbe a dologba. Milyen és olyan, csomó olyan jó kis... Már ez igaz, ez igaz. Miért? Teniszből jó voltam, a focikkal buktam most. Hát igen. Na most szerintem most hozom, most visszahozom. Mm-hmm. Most megnyerem. Olyan. Megnyerem ezt a dolgot. Ha Rafa Gyokó van, szerintem Rafa most veri Gyokót. Most Rafa nagyon nagy. Igen? Fú, most nagyon jó. Hogy pártatlan maradjak, hajrá, egyik, ne hagyd magad másik. Igen. Na mindegy. Mi újság van egyébként? Hát gyerekek, hát este Méderre megyünk Csabival. Nagy gond itt már nem lehet. Ráadásul ugye az Entrex az előzenekar. Megyünk 8-kor ott vagyunk. És zúzunk egy hatalmas. Ez úgy van, hogy össze is jöttök előtte, vagy már csak ott találkoztok? Nem, de nem kell együnk. Járni valakivel, hogy nem, persze, érted, meg én amúgy szerettem régebben, most már nem annyira van a lehetőség, de régebben szerettem az ilyen. Igen, miért kéne azzal járni? Miért kéne azzal járni, akivel koncertre megy, ezzel nem jönnek össze, csak találkozok, aztán elmennek koncertre, nem? Vagy nincs ebbe több. Biztok egy valamit, és akkor négyesben elhaladtam. Igen, hát Csabi vezet, úgyhogy ő nem ihat. Igen, te meg nem szoktál. De Rómeó és én igen. Feljövott tegnap a Zengő, hogy van jegye. És hogy, a Maiden koncert? Igen, adjam oda valakinek. Tök jó fej volt. Ráadásul felajánlotta azt is, hogyha nincs autótok, akkor utána a taxis cégek költsége levisz titeket Balatonra. De aranyos. Nagyon. Mondta, hogy hallom, hogy megy Méderre? Igen. És mondja, hogy nem akar még valakit elvinni magával? Hát mondom, nem tudom. Mert hogy van még két jegye. De nem úgy, hogy adásban. Ezt mondta volna előbb. Tessék? Hát ez rajta múlt, tegnap mondta. Nem. Ez, hogy nyilván nekünk megvan a saját jegyünk, úgyhogy nincs szükség. De nincs valaki, akinek adni akartok kettő darab jegyen? Ismerős barát, aki lemaradt, ott áll majd, és ugrabugrál a kis kicsi kezecskével, hogy engedjenek be, és félrelökitek majd, hogy menj már innen, neked nincs jegyed, nincs ilyen, akinek adnám. Hát, biztos lenne, de én nem tudok így, most így hirtelen mondani valakit, meg hát azok az ő dönts el, hogy kinek akarja adni. De nem, mert nekem ajánlotta fel, hogy adjam oda valakinek. Mondta, hogy hívjalak fel téged, csak elfelejtettelek, és... megérintette a dolog. Abszolút. Nem, mert mondtam, hogy majd reggel mondom, most ezért nem foglak felhívni, ha majd reggel, mert ma este van a Maiden koncert, hát most is sürögjek. Adja oda valamelyik hallgatóknak. Szerintem tök nem így akarta, ő ilyen baráti szívességből, hogy hát ha a Csabinak neked valakinek kell, de akkor megmondom, hogy akkor nem. Sőt, mert mondom, azt is felajánlott, hogy levisz benneteket. Hát ez nagyon aranyos. Szerintem az nagyon-nagyon jó felség. Nagyon kedves tőle. Hát ez a Csabitól függ, mert ugye egyébként Csabi vezetne, de szerintem az a baj, hogy a Csabinak meg majd kell az autó, mert ő össze-vissza közlekedik ott a környéken, úgyhogy nem fogunk tudni élni ezzel a nagyon kedves gesztussal, de aranyos tőle, köszönjük. Na jó, hát akkor megmondom, hogy nem. Most ezt nem hallgatónak ajánlotta föl, úgyhogy azért ne is írjatok. És ma este mentek akkor? Persze. Előtte találkozunk Csabiék, náluk mi leteszük a Verdát, átszalunk Csabiék autójába, és akkor így négyesben. És akkor utána még a koncert után ti haza fogtok menni Lőrincre? És nem. Ott... Nem? Nem. Mi csak Csabiékhoz, és akkor én már oda viszem a cuccomat, és onnan indulunk. Aha, na az is szép lesz, tehát olyan hajnali 1:30 körül meg is érkezik János. Jó lesz. Az jó. Persze. Az jó. Igen. Valószínűleg az lesz, hogy már olyan ott a Balaton csücskénél már, vagy be tudom képzelni, hogy mondjuk már, hogy Székesfehérváron a Csabi már nagyon fogja unni, ma, hogy mondom, hogy volt jó a belőszi, folyadő össze kussoljámába. Jó, aranyos volt, elsődött jó, ez igen, az első jó volt, de most már így a századszorra már nem annyi. Lehet, hogy nem megyek le én se. Nem jössz? Hova? Nem, este. Soha. Se Siófokra, se Sárvára. Ja, jó. Akkor valaki azért érjen le, gyerekek. Nem arra gondolok. Lehet, hogy reggel meg. Lehet, hogy megnézem ezt a Tom filmet. Most ezen gondolkozom. Uh-huh. A gyereket leadjuk. Igen. Mert ő nem jön velünk, viszont Siófokra én 40 perc alatt. De miért nem nézed meg inkább Sárváron, majd az elfújta a szelet? Azért, mert szerintem a sárvári moziban még valószínűleg az izét a Ben Hurt játsszák, nem? Ott találkozunk egyébként, akkor szer. Jó? Hát nem tudom, hogy van-e Sárváron. Biztos van. Mert azt tudom, hogy Veszprémben nagyon jó mozi van, Fehérváron nagyon jó mozi van, tehát ott a környező nagyvárosokban, de Sárvár azért nem egy nagyváros, nagyon sokat járok oda, mert ott van az egyik kedvenc szállodám. És megint! És megyek megint! Így van! Készítsétek a lakosztát! Hallottátok? Szóval, de a nem tudom, milyen a sárvári mozi. Imádom Sárvár, de hogy azon kívül, hogy tudom, milyen a sárvári tetyó, ahol egyszer kiküldtek nadrágot venni, mert nem mentem el rövid nadrágba az étterembe vacsorázni, és kikedve. Nem mond már, ennyire menő. Nagyon, azért igazuk van, meg kell adni a módját. Azt mondták, hogy figyelj Balázs, most téged beengedünk, utána hatan mások reklamálnak, hogyha őt igen, téged igen. Igen, meg nem akarom nézni a lábadat. Így van, úgyhogy kimentem, és a sárvári tetyóba én elhúzós függöny mögött gatyát próbáltam, és gyorsan ott vettem egy kőkoptatott márványfarmert, úgyhogy... Értsd meg, ha téged most beengedünk itt
rövid nadrágba, akkor előbb-utóbb a vadonyan is foglalni valami szobát, neki meg a kis rövidgatyás családjának. Értsd meg! És értsd meg, ismerjük olyan, hogy nem csak rövid nadrágba jön, hanem szandába zoknival. És hajzomtrikóban. Azért itt van egy szint, amit szeretnénk tartani. Értsd meg, hogy szandába zoknival nem engedhetjük be, úgyhogy inkább tedd meg te, hogy felveszel egy nadrágot. Vagy kempinget. Na mindegy. Szóval most már annyian mondták, hogy jó ez a Tom film, és pont egy ilyen mozira vágyom, ami semmiről nem szól, tök húgyuta, tök ostoba. Ez akkor lesz, nézd meg, mert azért nem jaj, hát most jaj, egy ember, aki minden nap meghal, és minden nap újra fölkel, és hát egyébként, amikor ki az a kisújból ördög szekére be. Nem úgy, hát most mit tudom én, nem egy Almodóvár film, tehát egy húgyuta ostoba. Nekem ezek a mozik nagyon ostobák. Az összes ilyen felkel, és lelövik, és akkor szalad, és van egy lány, aki biztos nagyon szép, és akkor majd ezt megment, és akkor ráébred, hogy van nem, de igen, szép lány. Persze, ezek húgyuta mozik, de hogy pont ezért szeretem. Tehát most a jó mozi nem, nekem nem ez a jó film. Tehát, hogy mit tudom én, tényleg. Tehát, hogy így, figyelj, szerintem... A részemről ez bugyuta mozi. Nem rossz a logika benne, de én azt gondolom, hogy egy jó hollywoodi filmet, főleg úgy, hogy már ezredszerre próbálják meg ugyanazt a témát eladni, úgy az legalább annyira nehéz összerakni, meg megírni a forgatókönyvét, mint egy nagyon okos, nagyon kitalált és nagyon szellemes, és egyébként meg ha nem értitek, azért nem értitek, mert hát ugye magasabb szinten. Jó, de most szerintem bugyuta, most miért baj? Hát szerintem bugyuta. Hát nem is láttad még. De bugyuta filmeknek hívom ezeket. Tehát nekem a Totárikkal is, a Schwarzenegger is egy bugyuta film, a Stallone-vel a Wesley Snipes-os is, amikor fölébresztik őket a hibernálásba, ezek számomra a bugyuta kategóriák. De ugyanakkor én szeretem. Mióta ott van az aranymedve minden vetítésén. Én elmegyek egy feláldozhatókra is, de az is bugyuta, ez baromság, de hogy pont egy ilyen filmre vágyom. Tehát most van, amikor elmegyek egy francia filmet megnézni, mert arra, és akkor ott megnézem, hogy haldokol egy rákos beteg két órán keresztül. De ez bugyuta, hát most egy ember rohangál egy ilyen nagy izében, és akkor ott mindenkit megöl, és minden reggel fölébred ugyanarra a napra, hát az nem egy mélyen szenet. Nem jöttél ki ugye a moziból, hogy órákat gondolkoztál rajta, hogy most még azt a pecsétet azért üsdelve, hogy viszont... az is bugyuta, aki már megnézte. Nem, de én ezt így hívom, hát én ezt így hívom, hát szerintem ez bugyuta, de hogy ettől jó. Tehát, hogy ma ez popcorn, na te popcorn mozinak hívod, én bugyutának igen. hívom. Ilyen igen. kis aranyos. De nem egy, nem egy. Bugyuta. Nem egy mélyen szántó, tehát nem egy, mit tudom én, egy Almodóvár mindent anyámról, 3 órát itt sírsz utána, és nem térsz magadhoz, hanem ilyen kis könnyű, nem? Na most a feláldozhatók is mi? Helyes, imádom őket. De az őket. Nem ugyanez a kategória, azért az egy klasszik akciófilm, tehát hogy gyakorlatilag az bevallottan az a mondjuk bugyutának mondható kategória, hát, amiben hogy hívják. Igen, de nagyon jó. Nem töltenek, csak lőnek. Igen, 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 de nagyon jó. Úgyhogy mennyi? 2 órás, hogy mennyi volt? Körülbelül 2 óra. Igen? Körülbelül 2 óra, és nincsen benne 1 percnyi üres járat sem. Én nagyon-nagyon élveztem. Tehát én azokat az ilyen típusú blockbustereket szeretem, amikor ugye nem nézegeted az órádat, meg nem bögdösöd a melletted ülőt, hogy maradt-e még hanem a belemerülsz. Volt, hanem belemerülsz, és az egész úgy szalad át rajtad, hogy a végén Francis, öregem, de jó volt. Jó, de akkor te is este 11-től menjél moziba, hogy te is végezd ki magad. Jó? Ismerve a mi elindulásunkat, na, meg a gyerekleadást, meg az összecsomagolás, meg az a körülbelül Janival egyszerre leszek a siófoki határnál. Nagy lehet, hogy kancsel mindenki az estét, reggel ott találkozunk lesz. Az egy erős műsor lesz, de mire mi elindul, mire mi leadjuk a gyereket, mire mi bepakolunk, mire mi kitaláljuk ott, tehát az 10:30-es mozi simán. Tehát az éjfélig, és akkor utána még le siófokra. De nem. Már most eldöntöttem, hogy nem megyek le. Eldöntöttem, hogy csak reggel megyek. Ha esetleg van egy ilyen összetartás este, vagy bármi, akkor... Ha velem lesz. Azért férked, hát jó, de ott van kapuban. Engem eleve 25 kőkemény motoros fog várni a bejáratnál. Nem, csak holnap reggel fog. Nem, már ők engem megvárnak korábban, mert hogy ugye tegnap már többször említettem, hogy ők mennyire kemények, és nyilván először beszélek majd velem, hogy mi ez tartás végig. Igen. Jó, ez eldőlt. Ez ilyen jó, hogy fél hét van, és már ennyi döntést meghoz az ember. Hát. A kutya mindenségi. Az iskolája. Te aztán tudod, mit akarsz, bakker. Ezért jó ilyen korán kelni, tényleg. 10 óráig mindenki csak fölébred, megeszi a reggeliét, megissza a tejáját, meg bemegy a munkahelyére. De pedig iszajatos horderejű döntéseket hozol. Mi meg már döntések sorozatát hallott. Hozzuk meg egyszerűen, tehát nem is értem, komolyan mondom. Figyelj, az egyik döntésed legyen mondjuk az, hogy holnapra hozzám melegebb holmit a kompra. Jó. Na. Nagyon jó a póló. Jó, csak hogy én szeretem, kedvelem, igen. Végül is ritka lehet látni a köldök piercingedet, de ilyenkor igen. kicsit nagyobb a kivágás. Na, nézzük egy-két SMS-t, jó, hogy mit írnak nekünk azok, akik koránkelőek, vagy későn fekvőek, vagy fönt vannak. 2:30,
ekkor jött az első SMS. Annyit írt, hármas ugrás. Azért úgy van. Azért ahhoz azért elszárnak kelleni, gyerekek. Miközben az igazak álmát alusszuk, valaki fél háromkor ránk gondol és beírja az SMS falunkra, hogy hármas ugrás, nem? Azért az nagyon szép. 55-ös főút Baja és Bátaszék között kamion az oldalán fekszik, a röngfák mellette, szanaszét még nincs dugó, de majd a mentés idején biztos, hogy útzár lesz. Aldis Jancsi küldte ezt nekünk. M7-esen a 142-es kőnél a kamion átment a szembejövő sávba, rendőr tuzoltó a helyszínen, hamarosan torlódás lehet mindkét sávban. Aztán az M5-ösön Pest felé haladókat fotózzák Csengele előtt a felüljáróról. Jó korán keltek. Foci VB. Ez csak 10 után. Jó. Osztyapen korán trafia befelé érkezőket mérik. Így van, bele is szaladtam. Ne hülyeskedj. De még szerencsé, hogy le volt leokoplaszozva a rendszámom. Még szerencsé, hogy rátapadt egy nagyméretű falevél. Szerencsé, igen, szerencsé, hogy egy éve rajta van egy falevél, ami nem jön le. Ezt Tomi küldte nekünk. Ott állnak jobb oldalon. Ravasz dögök. De tényleg nagyon durván mérnek. Édermester örök hála, finom ez a csokoláda, küldte nekünk Szalam. Aztán kaszamester irigyle Mosvát Andival csókolózott. Hát egy igen, a kaszát irigylem, az Osvát Andit viszont nem. Azt mondja, hogy remélem nem nyitotta ki a szemét. Mármint az Andi. Andi, ne írjál a Trónok harcáról, mert nem otthon lakom és nem tudom nézni, úgyhogy semmit nem tudok. Sárváron a Kövér 2. harmadik részt azt játsszák. What is that? Kövér 2. Balázs, miért nem jössz este Médenre? Na hát, az még szép. Lehet, hogy azért, mert nem szereti. Igen, nem szeretem. Össze-vissza ilyen tucat zene. Az nagyon. Dobolnak ott, gitároznak. Minden számuk egyforma. Egyet hallottál, az összeset hallottad. Értek. Két különböző hang nincs is. Igen. Azt mondja, hogy Viva Commentre jöttök, kérdezi valaki. Hogyne. Minden évben ott vagyunk. De az nem volt még, vagy lesz majd. Nem, hogyne, az most lesz. Nem, igen. Bravo, Otto volt most. Ja, és most lesz a Viva Comment. Ne! Látod, a Bravo-t már kihagytad a Bravo Otto-t? Kihagytad? Pedig még indiát hoztanak? Ne, hát Fluor, Tomi levette az okniát. Tehát, hogy érted? Ne csinálj, ennyi év után. És odaadta egy rajongójának. Úgyhogy ezt hagytad ki a Bravo Ottóról. Basszus, micsoda botrány. Micsoda skandallum. Utolérhetetlen műsorvezetői Bravo. Úristen, levette az okniát? Levette hát az ez egy született punk. Hozzá képes vetti az Exploitedből egy pihésegű csibe. Hihetetlen durva dolgok történnek a Bravo-tón. Én ott még voltam, amikor díjat nyertem. Oda gondoltam, hogy elküldök egy törpét, de nem engedték. Milyen kategória? Műsorvezető. Egy indián törpét. Nem, az van műsorvezető. Popcorn volt, aha, meg Bravo, meg mit tudom én. Hát nincs olyan nagyon olyan díját adó, amit ne nyertem volna meg. Azt tudjuk, jó. De hát ezt mindenki tudja, most mind próbál azok közhelyek. Nem is erre gondoltam, hogy elküldök egy törpét. Megsértődtek. Puha voltam, nem küldtem el. Hát igen. De most már kár, mert már nem nyert. De majd a Sztori Gálnára, ha még nyerünk, elküldünk egy törpét. Jó? Én nekem tetszene egyébként. Kis növésük. Nekem tetszene. Van is ismerősöm, aki mondta, hogy nagyon szívesen elmegy. Jó, de nem biztos, hogy ráérek. És mit fog mondani? Azt mondta, ráért. Azt mondta, nagyon szívesen elmész. Most miért mondod, hogy nem érsz el? Mit fog mondani? Kapjátok. Nem tudom majd, de megkértem, hogy cigánykerékkel menjen ki, aha, és mondta, hogy jó. Ilyen artista. Nagyon jó. Csak nem tudom miért, csak igen, ez nekem egy nagy álmom, hogy egyszer helyettem mondani? Egy apró növésű ember vegy át. De valami nagyon durvát fog mondani, hogy ó, Molár Miklós, nem is Tökös Tiklós. Vagy valami ilyesmi. Hát hogyne. Igen, lerángatja a mikrofon. Vagy nem, azt akarom, hogy szaladjon ki, és így szaladjon föl az ó, Molár Miklós, és így jobb üljön föl a vállára. És ott üljön a vállán hirtelen, és úgy vegy át a díjat, hogy a vállán ül. És aztán látom a másik vállára. Öltözöm tájboxosnak. És kezdj el iszonyatos combosokkal küldeni. A szulákot meg az ómolát. Mert a szulák általában a műsorvezető. Ja nem, erős Antonia. Hát akkor a Tonsi. Nem tudod legyőzni Tompót. Nokszuk out. Velem kötegetsz, rohadék. Velem kötegetsz. Nem mondom. És agyon mer ott kint mindenkit a padom. Hát mondjuk nem tudom, milyen műsorunk lesz. Ahogy olvasom a híreket, hogy lesz-e bármi, hogy miért vennénk majd a Sztori díjat, de hogy majd biztos lesz valami. Na mindegy. De ez jó ötlet, nem? Ez jó. Ugye? Ez jó. Nekem ez tetszik. És ott állna a mikrofon előtt, nem érné el, körbenézne. Na. És jó, nagyon nagy felháborodást rendezne, hogy kiszorították a őket. Igen, nem gondolt, diszkriminálták a kis embereket. Ezt vegyétek be, mert nem látjuk, mert messze vagy, je?
Köszönöm. Na jó, hogy állunk játékkal? Jól, jól, nem, nagyon jó, nem, mert hogy nem egyet, jól. Egy, de hogy nem, de mert egyre izgalmasabb. Ja, úgy igen. Kihúztuk az egy percet tegnap, nagyon ügyes volt tegnap. Játékosunk volt, úgyhogy 1-0 nekik. Egy, jó, hát ez gyerekek, belefér, nincs ezzel gond. Hát megyünk, hasítunk. Jó, lehet jelentkezni játékra SMS-ben, ha valaki szeretne játszani, mi pedig jövünk a hírek után. 9 perc múlva pontosan 7 óra, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Szokásos trafi, M1 lébény határ felé. Atis, köszi. Láttam. Mit? Ezt a trafit, képzeljétek el. Amikor voltam lébényben, ugye? Akkor láttam ott az M1-nél. Be tudtam azonosítani. Tök érdekes, hogy szinte naponta találkozok ezzel az SMS-el, de soha nem láttam még. És ott volt a lébényi trafi? És láttam a lébényi trafi. És milyen autó? Azt mondja, hogy egy ilyen hagyományos, lehet, hogy egyébként ilyen, hogy szokták mondani azt? Skoda. Ilyen régi határőr autóból átállított. Nem. Ja, már a típusára vagy kíváncsi. Igen. Ja, azt nem tudom, szerintem Octavia. Okay. De nem biztos. Amennyire én értek hozzá, tudjátok, az akár Polski Fiat X legyen. Az egy Maserati, akár bármi. Na jó, van, megnézzük, hogy ki a mai játékosunk. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggel! Sziasztok, Henny vagyok. Hello, Henny, honnan hívsz minket, Henny? Óbudáról. Ó, végre valóta. Óbudáról. Melyik részen? Hát a Flórián környéke. Jaj, de jó. Hajó, legyen a Harisnyár környéke, mert ott közelebb van. Minden tudok, a Flórián tér, Harisnyár, az Óbuda, Abu Dhabia. Tegnap voltam ott. Buda Dubája. Tehát nem látogattál meg. Tessék? Nem látogattál meg. Meglátogassalak? Na gyere, tetszett, szeretettel várunk. Igen, többen is vagytok? Igen. Hát ketten. Én na, és a férjem. Ti is ketten, én is egyedül. Igrek vagytok? Nem. Létsz, mondta, hogy igen. 1 év 12 nap különbséggel. Tényleg? Igen. Az nekem az még kimarad. És a tesód is lány? Igen. Na, nyugtat, jó van. Úgyis nagy buli lett volna a fiú, de... Úgyis kimaradt, hogy fiú-lány, de úgyis kimaradt, hogy lány-lány. Olyan egyformák vagyunk, mint az ikrek. Hát jaj, de jó az. Csak ennyi a különbség köztünk. Jaj, de jó. Na jó, ebben nem menjünk. Na jó. Kivel szeretné játszani? Ferivel. Jaj, helyes. Jó. Nyúzzátok csak. Jani? 3, 2, 1, fire! Ott laksz, ahol a Balázs lakott? Hát... picit arrébb. Sokkal, Henny? Talán. Henny, ez passzív lesz, ugye tudod? Nem. Akkor meg is vagyunk. Hülye vagyok. Nem, hát ezt én nem mondanám. Henikém, ez nem volt túl erős játék. A rutin és az évek hiány. És a szakma szeretete. Valószínűleg elgondolkodtál azon a vonalon, amit Balázs vetett föl, hogy ti hárman. Nem most gondolj be. Balázs. Nem, szerintem az zavart meg, hogy ott laksz, ahol a Balázs, és szerintem azon gondolkodsz, hogy te nem tudtad, hogy én hol laktam a harmadik kerületben. Tudtad? Mindenki tudja. Nem. Emléktábla van. Én annyi helyen laktam ott a harmadik kerületben. Komolyan mondom. A Flórián tér mögött, Aquincum felé, Lajos utcánál, nagyon sok helyen. Oda jártam. Akát közben nem laktál még. Hova? Hol? Akát közben. Ott nem. De oda jártam a Fényes Adolfba, ott van mellettetek a Harisnyár mellett. Te is nem ott van. Te is a Fényesbe jártál? Igen, de nem ott van. Mikor születtél? Nem mondom meg. Na de most lehet, hogy évfolyamtársak voltunk. Biztos, hogy nem. Miért? Öregebb vagy? Na jó, oké. Henny, figyelj, nincs ajándékcsomag sajnos, de nagy találkozás volt ez, hogy végre nem egy lőrinci, hanem egy budai gyerek. De hát sajnos akkor lesz a legnagyobb találkozás, ha egyszer eltalálsz hozzánk a kis közértbe. Ez már kicsit több, mint konkrét, de jó, majd ezt akkor megbeszéljük. Megtudom az adnálok az SMS-be a címet, hova kell jönni. Csináltok itt is egész nap egy morning show-t. Hát olyan 10 perc. Jó. Ja, igen. Jól van. Henny, köszi a játékot, ügyes én voltál. Köszönöm, sziasztok. Ciao, hello. Nagyon, ez felhívás volt keringőre. Bizony. Nem tudom, érzitek-e, hogy picit betaláltak ma reggel, ugye? Én gyere, jó vagyok társas táncokban. gyere, várunk, nem, én is a tesó. Nem hívtak őt. Hát mindegy, hát ez van. Ajaj. Rázárnátok a kisbolt ajtaját. Feri, a vizes zsömjék között. Gyerek, 10 éve korábban van
10 óra után indulnék. Mm-hmm. Ez biztos. A lepattanóból is lehet kosarat dobni, Feri. Hajaj, ott nem lenne lepattanó. nem bírnának járni. Na jó van. 5 perc, pontosan 7 óra a hírek után jövünk vissza mi. 7 óra múlt pontosan 10 perccel. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Feri! Hello Jani! Szevasztok! Hello, drága Morning Show hallgatók, itt vagyunk. Miért szeretem én ezt a zenét, kérdezi Szala. Mert jó. Te? Nem, Szala. Ja, Szala miért szeretem? Én nem vagyok Szala. De azt hittem, hogy te miért. Tehát Szala úgy kérdezted, hogy Balázs, miért szereted ezt a zenét? Ja, de nem. Hát tudod, hogy az, vagy Szalám, hogy mindenkinek tudnia kell, hogy a zenéket nem mi tesszük be. Ezek bent vannak. Tehát nem a mi ízlésünk. Szala kérdezte, hogy miért szereti ezt a zenét. Ez szerintem egy jó szám, nem? Kicsit ilyen slágerrádiós volt itt most kora reggel, de nincs ezzel baj. Tehát jó, ez egy Tina Turner best, hát ez egy örökérvényű dalocska, nem? Egy örök klasszikus. Egy örök klasszikus, így van. És hát anyu nagyon jól énekel, azt tegyük hozzá. Igen, anyu. A mai napig egyébként, és hál' Istennek nincsen sztrókja, hogy azt így korábban állították, mondjuk így 2 héttel ezelőtt. Az egy nagyon jó kis sztori volt egyébként, hogy emlékeztek, mert egy hozzá közel álló munkatársa azt nyilatkozta, hogy ő agyvérzést kapott a rock nagyi, aztán kiderült, hogy nincs ilyen nevű munkatársa, és nem kapott agyvérzést. Nagyi bement a tévésóba, és mondta, hogy jó vagyok. Hello, sziasztok, már hogy picit jobban érzem magam, mert hogy egyébként nem volt agyvérzésem. És mondta, hogy énekeljek nektek valamit. De hogy mindenhol lejött egyébként az összes mérvadó és kevésbé mérvadó orgánum. Ez érdekes, igen, hogy csak valakinek így elindul ez a egy hír róla, nem? És utána mindenki megírja, aztán kiderül, hogy nem is igaz. De hát ilyet talán tudnánk mesélni mi is. Hát ilyen azért van elég sok, igen. Hol van ilyen ország? Most megyek Gödöllőre államvizsgázni. Drukkoljatok, Donát írta nekünk. Donát. Könyvás Kámán körúton a Lurdinál bemegyek a Kagylós kútra, a két kasszás számolja a lóvét, azt mondja, egy kis türelem. Jó, mondom, nem érek rá, 5-ös kút, 6000, csókolom, szép napot. Erre csípőből azt mondja, paraszt. Tényleg siettem, nem álltam levele vitatkozni, de csókoltatom az édesanyját. Csak azért írom meg, hogy jobb legyen. Egy vevő. Hát kiírta magából. Ez jó. Ma nagyon sajnálom, de 8 órától délután 4-ig nem lesz áram, és nem tudlak benneteket hallgatni. Még azt sem tudom, hogy ki lesz a naphallgatója. Ellemes táskarádiót javasolnék, vagy föltöltött mobiltelefon. Szóval azt mondta, hogy táskarádió, ritmus Dáridó? Emlékszem. Micsoda? Táskarádió, ritmus Dáridó. Szerettem azt a filmet. Persze. Meg hát jó volt a dal is, hogyne. M340-es kilométernél Miskolc felé a belsősávban baleset, kérem figyeljenek. Kérem, figyelünk. M7-es 144-es kilométer jól járható, már folyik a mentés, dugó negatív, gimnazista küldte nekünk, és az M1-es 142-es kilométer határ felé mérnek a híd alatt, Brünci küldte nekünk. Na. Hagyd tegyek fel egy költékérdést. Én is akarok valamit majd kérdezni. Te Feri esetleg? Én csak hallgatok benneteket. Anna, hogy? Holnap ilyenkor mit fogunk csinálni, és hol leszünk? Szerinted kb. De jó a kérdés. Szépen. Fingom nincs. Ja, dehogy is. Dehogy nem, érzem, hogy van. De jó a kérdés, fogalmam nincs, és nem is érdekel. Dehogy nem. Azt mondja, hogy mondom neked, ha már így megkérdezted, és így alám kérdeztél, alám dolgoztál, alám játszottál, oda tetted magad, akkor elmondom neked, hogy szerdai balatoni kompozáson veszünk majd részt. De jól hangzik, én is így emlékeztem, hogy körülbelül ez történik majd velünk. 6 óra 10 perckor áthajózzunk a siófoki állomáshoz, ez még benneteket nem érint, csak azt a 25 kőkemény motorost, akik jönnek majd és felszállnak velünk a kompra. Aha. És Siófok-Rúdi sétány 2-ből áthajózunk a Siófok-Rúdi sétány 2-ben. Ez van nekem ide írva. Ez egy hosszú út. Ez egy hihetetlen hosszú út lesz, a Bahar telephelyről áthajózunk a siófoki hajós állomáshoz, a mind a 2 Siófok-Rúdi sétány 2. Nagyon nagy út lesz. Lobogni fog a hajó. Felveszünk azokat, akik velünk akarnak tartani a kompon. Tihanyig, ez egy morning show-s, hajózós, vidám délelőttös, együtt nevetős. Élőzenés, eszemiszomos, na ez nem, dinomdánomos, ez igen, dance. Az igen. Hooligans koncertes kis bahartos kompozásra, mert hogy Bahart Vilgó on. Így. Igen. Ez a jelmondatunk tegnap óta. 80 gyalogost vehetünk föl, úgyhogy érdemes odajönni korán, Hooligans rajongók, Morning Show rajongók, Baliferi Jani rajongók jöjjenek, mert hogy megtörténhet majd, hogy nem tud mindenki felszállni a kompra, megpróbálunk ott majd dílelni a komposokkal, hogy ne legyenek nagyon szigorúak, mérjék ki a süllyedést, amíg nem borulunk föl, nem süllyedünk el, engedjék be az embereket. De hát, ha vannak határai egy ilyen kompnak, és áthajózunk ugye Tihanyba, de nem
csak ott, mert hogy 6 óra után indulunk, és egészen 9-ig hajózunk, tehát jövünk, megyünk ott a Balatonon. Kise kötünk. Na. Ez egy vidám hajózás. Az így van, kergetőzünk a vízirendőrökkel. Így van, onnan szól majd a Morning Show, meghúzzuk Janit mesztelenül, aki próbál vízisélni a 22 km/órával haladó komp mögött egy kötéllel. Így van. De a cerka mindig leakad a balcsi aljára. Így van. Igen, és felszántja a hegyet, völgye. Így van. Úgyhogy lehet jönni hozzánk motorcsónakkal, vitorláshajóval, ha valaki holnap ki akar hajózni, ott leszünk valahol Tihany és Siófok között. 9 órakor megérkezünk Tihanyba, és onnan begurulunk majd az Alsóőrsi Motoros Fesztiválra. Hoppá. Akik jönnek és szeretnének visszajutni, a Magorral, az egy 20 perces út, visszamehetnek Siófokra. Uh-huh. 60 fő a Tünde Nosztalgia hajóval megy majd, ez egy 4,5 órás út, de hogy is nem. Igen. A hajó neve alapján esélyes a süllyedés, Tünde Nosztalgia hajó. Ez egy 1 óra 15 perces út, és vissza lehet menni a Széchenyi komppal, az viszont a Szántódi révhez visz, az egy 10 perces út, szóval visszajutás alternatív, de nem fakultatív, megoldjuk. Tök jó. Alternatív, de nem fakultatív. Gondoskodunk a mi drága hallgatóinkról. Úgyhogy többféleképpen mehettek majd vissza. Aki velünk akar jönni, az besétálhat az Alsóőrsi Harley Davidson Open Road Festnek a helyszínére. Úgyhogy gyerekek, minden lesz ott. Nagyon jó. Nagyon jó. Aztán pedig este a Harley-nak a különböző programja is egyébként érdemelnek némi szót, hiszen például este 23 óra 30-tól ezt játszik a Best of zenekar, akiknek az előzenekara nem más, mint a Gangsta Zoli és a Kárta. Ennyi. Mindig föltesszük a hát én megnéztem, pontot az íre. Ők az előzenekarok. Mindig ők. Nem engedjük magunk mögé. Hát most minek? Érted? Csomagba újra, vagytok? Hogy nem, ahogy egyre jönnek a profik, érted? Hát most lemennek a gangstáik, aztán... Így van. Utána pedig rock diszkó, hiszen tudják már, hogy gyakorlatilag senki nem lenne esélyes már egy best of után fölmenni a színpadra. Érted? Már úgyis az emberek már akkor annyira kész van. Minden megkaptak, megkaptak a rocktól. Arra vonatkozóan adjatok tanácsot, hogy az autóban ott aludjak egy órát helyszínen, az út közben, vagy már Zsárváron. Mindenhol. Az autóban egy órán, útközben egy órán. Hát fér bele. Hát 00:30-kor fog véget érni a koncertünk. Vagy 2-3 órát játszotok? Hát nem, hát 00:30, 01:30. Ja, 2. Atya Isten. De az csak, hogyha nincs jó kedve. 00:30, mondjuk ott alszom egy órát, 14:30, mennyi az út Sárvár? Alsóőr Sárvár, mennyi egy óra? Hát az nem kevés. Hát az 10 kilométer. Át kell jönnöd, át kell menned. Nem kell, az nem annyira vészes. Alsó Sárván nem annyira vészes. 100 kilométer. Tehát hogy mész el, még Keszthelyig, és akkor Keszthelytől fölfele? Hát többféleképpen lehet így. Aha. Van. Jó. Mondjuk másfél óra. De 8-ason is mehetsz végig, nem kell Keszthelyig menned, és akkor úgy bemész Alsóőrs, Veszprém, 8-as, és akkor úgy. Én úgy mennék. Aha, jó. Vagy Torony irány gyalog. Vagy menjél. Hóra érek délutára. Igen. Úgyhogy na jó, ha adás kezdésre ott vagyok. Persze. Nem maradj ott a ráadásra. Mi szokott lenni a ráadás? Biztos a Highway to Hell lesz. Igen, egy motoros találkozó. Ja, 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. Vigyél el olyan tájra, ahol buzú kihangja szó. Na most megint miért kell ez? Mert imádom. De most miért kell bántani? Bocsánat, ha esetleg valaki félreértette. Na, és csütörtök Sárvár, ugye ez nagyon fontos, leginkább a sárváriaknak, mert hogy csütörtökön Sárvárról szól a Morning Show, sárvári gyógy és wellness fürdő. Így van, egészen pontosan. Vannak, akik így mondják, de sokan mondják úgy is, hogy Sárvár, gyógy és wellness fürdő, Matkert utca 1. 7 órakor megtaláltok a nyaki gerinc súlyfürdőben, 8 órakor aranyeret masszírozhatunk, 9 óra után pedig valahol majd ortesünk a gyerekmedence környékén. Megnéztem a honlapjukat, egyébként nem gyenge fürdőről van szó, én még ott nem jártam be, mert mindig egy picit jobban lefoglalt a Nádasdi vár látogatása, ne, ahogy egyébként most is, mert hogy gyerek, természetesen mert most is elmegyek, kalandparkozok is egy kicsit, de utána pedig csobbanás. Igen? Hozod a fecskédet? Na persze, mindig nálam van a kis fészek. Jó lesz. Hozzam egyébként, tényleg. Igen? Ha megmártózok a habokban. És ehhez mit szóltok? Hallgasd ezt meg? Sárvári termál kristály. Mekkora? Csúszik le a néni a korláton. A néni csúszik le a korláton, és egy bácsi is csúszik le a korláton. És visszamegy, és egyre boldogabb az arca? Érzed ezt, hogy ezek lecsúsznak a korláton? De jó Isten! Néked Sárvár, Sárvári termál kristály. Nem a város legúrensebb terméke volt. Nem hiszitek el egy reklámot, egy bácsi fut, begyorsítják, majd egy ilyen 6 métert repül, mint Batman, és fölugrik a trollira. A trollira. És picit hasonlít az arca Pirog Gáborér. Néni hokizik. Megpörgetik. Akkor az nem is néni.
átugrik a padon. Máshol hokizik. Megvan az, sétálnak Balatonfüreden a sétányon, átugrik a bácsi a padon, és átkarol két ilyen jóféle milfet. Megvan? És a végekép, tessék, aki megmondja, igen? Mi a végekép, öt guba zsebbe. Mi a végekép? Mi történik a végén? Hát kirakják a terméket. Igen, de mi történik a végén? Előtte. Nem hiszitek el, hogy mi történik a végén. Várjál, na, ne segíts. Tehát van a néni korláton, lecsúszik. Néni korláton, bácsi korláton, felugrik a trollira. Átugorja a padot, átkarolja a milfeket. És látjuk a néni terhesen? Nem. Nagyon jó. Nem, a két milfet látja. Mondom, hogy mit látunk. Népstadiont látjuk. A Népstadiont belülről, és egy kalapácsvető részben ugye áll egy bácsi kék, rövid nadrág, két fehér csík az oldalán, rövid póló, nagyon szép tornacipő. És kihajít a Hungáriára egy törpét. Nem, eldobja a mankóját. Neki áll, mint a kalapácsot. Jó. És eldobja a mankóját. És utána egy magas varázsa. Vagy budapesti forgatócsoport készítette, vagy pedig akkora volt akkor még a költségvetés, hogy feljöttek, vagy eljöttek Budapestre. És akkor, mert hogy ott nem volt a közelben egy dobókör? Hát elmentek a Népstadionba forgatni, hát, nem zseniális? Ez nagyon jó volt, érted, annak idején a Népstadionban a helye. És az OT is támogatta. Na, viszont igen, még amit akartam mondani, hogy ott leszünk ugye a Sárvári Gyógy és Wellness fürdőben. De úgy is mondják egyébként Sárvári Gyógy és Wellness fürdő. 6.45 vagy 5.45 és 10 óra 30 között ingyen tartózkodhattak a vendégek a Sárvári fürdőben. Vagy esetleg, ha máshogy szeretnénk ezt a mondani. Sárvári Gyógy és Wellness fürdőben. Utána mi utána kizavarják őket? Hát utána, ne, utána nem utána levadászták, majd bálnavadászok, így mennek körbe, és így ilyen horgos végig szigonyok. Hát meg, ne hozd már a vágóhorgot, nem tudom egyedül ki. Nem, 10.29 van. Azért kérdezem, mert ha bejönnek a mi drága Morning Show hallgatóink, és ott vannak 10 óra 30-kor, ugye addig lehetnek bent ingyenesen. 10 óra 30-kor mindenki lejelentkezik a recepción, hogy megkapja a napi jegyet. Vagy pedig... de, hogy is, egy vagy biztos, hogy bemaradhatnak. Vagy bemaradnak egy kapnak mindenki belépéskor, kap egy műanyag órát, ami 10.30-kor kezd el köcsögni. Így van. És akkor, amikor kimegy, akkor megfizet, de csak a 10.30 utáni időt fizet. Így van. És hol fizeti? A kasszánál. Ja, jó. A kasszánál. Ne vagy, ahogy másképp mondják, a kasszánál. Nem voltunk még Sárváron kitelepülni. Nem. Úgyhogy szeretek mindig új helyszínre menni. Hát ráadásul neked nem is annyira új helyszín, mert itt van az egyik kedvenc hotelöd. Itt van az egyik kedvenc hotelem. Így van. Készítsék a lakosztályát! Nem, ott lakom, ahol ti laktok. Aha. Ahol együtt lakunk. Mi is ott lakunk abban a királyon? Nem, akkor a másikban. Jaj, de jó. Akartam lesz valamit kérdezni, mert tegnap eszembe jutott egy dolog, és erről akartam beszélni, hogy van egyfajta ilyen egyetemes viselkedés, ami minden emberre jellemző, és fejtsük meg ennek az okát, és biztos, ha mondok egyet-kettőt, ti is tudtok mondani még hármat, négyet. Na, figyelünk. Jó, kezdem, hát rá tudunk fúzni a gondolatmenetre. Hajrá, most. Hogy van az emberekben egyfajta közös, hogy mindig ugyanúgy viselkednek, és talán nektek is van olyan, amit így kapásról tudtok mondani, nekem eszembe jutott egy, aztán eszembe jutott még egy. Tehát ha fékez a metró kapaszkodnak? Vagy hát ilyesmi? Valami hasonló. Mi most nem otthon lakunk, hanem valahol. És annak van egy étterme. De nem is ez a lényeg. Igen. Ennek a helynek van egy étterme. Aha. És akarom kérdezni azt, hogy miért csinálnak bizonyos dolgokat az emberek, amit szerintem ti majd tovább tudtok folytatni. Mondok egyet például. Leülsz egy üres étterembe egy asztal mellé. Ugye? Mindenki látja maga előtt ezt a szituációt. Ülsz az étteremben az asztal mellett. Leülsz. Elkezdesz vacsorázni. Bejön egy másik pár az étterembe, körbenéz, hogy hol van szabad hely. Fölméri a terepet, pásztázza a szemével a terepet. Van az étteremben 45 darab üres asztal melletted. Aha. Nagyon messze az étterem másik oldalán. Mi történik? Körbenéz, és megkérdezi a pincért, hogy mik a szabad helyek. És mondja neki a pincér, hogy bárhova tessék nyugodtan leülni, nem lesznek sokan. Ebben a pillanatban látja, hogy te ott vacsorázol kis családoddal, felvillan neki a fény, hoppá, hát ez egy jó ötlet, ha ők ott ülnek. Ennél közelebb lehet a kocsák. Az egy biztos jó hely, de ez most nem arról szól, hogy ki ismert és ki nem, hanem ez egy tudatos emberi viselkedés, amit szerintem egyébként mindenki észrevesz, és leül közvetlenül úgy melléd, hogy eszel, és a könyökötök konkrétan összeér. Harmányos út. És így... Többi asztalon nincs sok. Körbenézel vidáman, és észreveszed, hogy tök üres az étterem, ketten ültök, te, a te családod, meg az ő családja egymás mellett, az asztal mellett, és vidáman vacsoráztok. És így nem érted a jelenséget, és aztán rájössz, hogy ugyanez megtörténik BKV-n is. Eszembe jutott, hogy amikor én BKV-ztam,
akkor ugyanezt történik. Leülsz valóban hétbe. Szabad a hely, kicsit elnyújtózol, ugye nagyon sokat héveztem, kinyújtod magad, azt mondja, hogy jót fogsz aludni. Fölszáll egy gyanútlan utas, körbenéz a kocsiba, és azt látja, egy ember ül. Mi történne, mit csinálnánk? Mi leülnénk valahova teljesen máshova. Mit csinál az emberek 80-90%-a? Leül melléd. Vonat. Ugyanez. Leül melléd. Nem így van? Aha. Tehát, hogy van tipikus viselkedés, ami az emberekre jellemző. Ugyanez a liftajtó. Az is eszembe jutott tegnap. Miért van az, hogyha te szállnál ki a liftből, ha kinyílik a nulladikon, egészen biztos, hogy valaki már úgy állott az ajtóban, hogy nem jut eszébe, hogy abból a liftből még ki akarnak szállni. Ez így van. És mi történik? Nyílik az ajtó, és ő elindul befele. És eszébe nem jut 10-ből 8 embernek, hogy ember, hát az a lift megérkezett, valószínű abból még előtte kiszállnak. Na. És ez mindenkire igaz, ez a fajta viselkedés. Miért van az étterem? Mondját, nem tapasztaltátok ezt? Miért van a BKV? Igen, csapatszellem. És a többi foglal. És hogy nyilván vannak még ilyen viselkedési sztereotípiák, amit minden élethelyzetben minden ember ugyanúgy csinál. De ez a felszállok előbb, míg le nem szállnak. Beszállok a liftben, és nem jut eszembe, hogy ki akarnak szállni. Mellé ülök, amikor tudom, hogy ott van az egész étterem, és tök üres, de én valahogy félek. Vagy az emberi ösztön, vagy a tűz köré gyűlés ösztöne. Én nem tudom, szerintem ezért kéne ősi ösztönök, amik így körvonalazódnak. Egyébként a pincért akarod kímélni, nem? Hogy csak oda kelljen egy helyre menni. Igen. Ne kelljen a étterem. Hát ez ex-vendéglátósok azok, akik mindig így ülnek. A svéd asztalnál. Most gondolkozzatok ilyen élethelyzeteket. Szerintem nagyon sok van. Állsz a svéd asztalnál. Szedsz. Étteremben vagy. Van 600 másik. Ilyen kis csévénk, tudod, amiből ez. Jön az ember, meglátja, hogy te ott vagy. Az biztos finom, a többi biztos eltetlen. Oda félrelök téged, miközben azt látod, hogy egy 6 méteres védasztalnál egy lélek nincs, de egy büdös ember nem áll sehol, és elkezdtek az utolsó ilyen pástétom szeleten nagyon vívni, hogy az most kié legyen, miközben egy másik csévig, mert van még 600 darab, ugyanez egy reggelinél egy szállodában, az utolsó tojásrántottán ketten vívtok, miközben még van 6 másik. Nem így van? Mondok más. Ráadásul hoznak még, ha elfogyott. Ráadásul hoznak még. Állsz egy büfében. Római part. Tipikus. Eszembe jutott 600 dolog. Megállsz, eszel egy hekket. Van egymás mellett 8 büfé. Mindegyik tök üres. Látják, hogy egy büfénél áll egy ember. Oda fog állni mindenki. Oda fog állni a többi. De az azért van, mert azt gondolják, hogy az a jó. A többi nem megy, ez megy. Miért? Mert ez jó. Na de egy ember ül ott, vagy egy ember áll, mondjuk te állsz. Soha nem biztató, hogyha mondjuk látsz egy éttermet, és annak mondjuk a kerthelyisége, vagy pedig a leülős része tök üres, a többinél meg vannak. Az mindig egy picit gyanús. És te is oda ülsz be. De ennek van egyfajta magyarázata, de hogy van egymás mellett 3 egyforma hekkes. Beáll egy valaki, és nem mersz beállni a másikba, és oda húzol, ott az ember, az biztos jó, biztos tudja, hova kell állni. Te is beállszod. Hogy ezek ilyen tipikus viselkedések, és szerintem ebből, ha elkezd járni az agyad, ezret föl tud sorolni. Két metrósat hagy mondjak. Na. Két metrós. Az egyik a kedvencem, amikor tudja, hogy nem tud leülni, mert nem fog beférni. Arra az egyetlen helyecskének mondható, mert nem hely, szélességű, ilyen kis maradványra, ami gyakorlatilag ott az üléseken marad. Látja, hogy nem fog tudni leülni. De ő mit csinál? Leül, és beszuszakolja jobbról, balról egy kicsit a fenek, amíg te fel nem állsz. Mert hogy érted, ránéz, és látod róla, hogy nem, és ő is tudja, hogy nem fog le. És nem, ő leül. De leült, okay, látod, jó. A másik, ami kedvencem, bent állsz a sarokba, közvetlen az ajtó mellett, de nem ott, ahol beszállnak, hanem a másik oldalon. Valaki felszáll, odaáll eléd, háttal neked, kapaszkodik, és beszorít a sarokba. Igen, ez megvan, teljesen tipikus. Hogy így áll, és tudod, ez a, ha nem látom, hogy mögöttem áll valaki, akkor ott nincs is senki. Beáll és beszorít. Beszorít egy sarokba, és így állsz, mint egy ilyen hack. Vagy egy ilyen herring. Így áll, tehát, hogy halló, kezi csokorom. Ez valamilyen társas tömegvonzás? Vagy ilyen, vagy az ember nem szeret egyedül lenni, fél? Tehát bemész egy étterembe, leülsz az asztal mellé. Mert én például olyan vagyok, én szeretek el kicsit. Nem tömegvonzás, mert vagyok, a színes néni magához ránta le engem. Tehát amikor oda be akar ülni arra a 30 centis helyre. Nem vagyok sem mizantróp, egyszerűen jól esik szellősen üldögélni. Nem? Szerintem azért sok embernek jól esik. Pláne, ha lehet. Oda jön, és leül melléd. Esztek, és fölnézel, kicsit átveszed az uborkát a tányérjából, kicsit ő is beleeszik a krumplis tésztádba, és körbenéz, és azt látod, hogy egy rohadt nagy étterembe ültök, ahol minden tök üres, majd bejön a harmadik pár, és azt látja, hogy ketten ülnek, ott biztos, és leül kicsit a két pár mellé, mert az egy jó hely. Ez vonzza az embereket, és azt mondják, hogy nézd, ez a fiatal pár, milyen elégedetten eszik azt a krumplileves. Ezek tényleg ilyen ősi ösztönök, amikor így a tűz köré gyűltünk, és akkor ott összebújtunk a vadak ellen, nem? Hiperparkolója, ugyanez, tök üres, beállsz egy helyre, jön egy kocsi, utánad, nyitnád az ajtót, és már nem tudod, mert odáll. Odáll, és úgy áll be, hogy 50 centi.
és mondod neki, és így mutatod, hogy ember, tesó, 400. Figyelj, tök is, tényleg, beállsz hiperpark, megállsz, és beáll mellé. És rád áll. És nem érted, hogy rendőr, vagy követed, vagy most körbenéz, és azt látod, hogy egy ilyen 6 hektárnyi területen mindenhol igen, szabad parkoló felület, és beáll mellé. Tehát valószínű, az ember tudatában, vagy tudatalattiában működik valami ez az egyén, az egyénhez húz, társas lények vagyunk, ott érezzük jól magunkat, igen, biztonságban érezzük magunkat, tehát ez valamilyen ösztön, de hogy közben ez tényleg sokan lift is. Nem így van? Hányszor éled azt át, hogy nyílik a lift ajtó, és elindul befelé? Hmm. És a 10-ből 5-nek nem üt eszébe, hogy abban lehet, hogy valószínűleg még kiszállnak. Ez egy ilyen kollektív tudat, ami működik szerintem. Kabinos, öltözős megvan? Hogy na, azt, mit csináltam? Mondjátok már meg nekem, hogy a kabinosok meg az öltözősök. Miért következetesen van 100 darab szekrény? Ott van 100 darab kulcs. Elkezdi venni. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, hogy miért egymás és egymás mellé kerültök mindannyian, és úgy öltözködtök, hogy egyébként van még bent 96 darab üres szekrény. De jön oda öltözni. De oda jön, mert egyébként hogy hívják? És oda is kapod mellé a kulcsot. Miért? Igen, de ezek teljesen tipikus. Ilyen viselkedés mintákon gondolkoztam tegnap, azért nekem sincs sok bajom, nem? Hogy ezeken tudok gondolkodni. Na, ráérsz. Rossz idő volt. Lefeküdtem egy kis Lenin póza. Nem, mert gondoltam, hogy erről akarok ma reggel beszélni, hogy még milyen tipikus viselkedési formák vannak. De például a sorbanállás, az is egy külön dolog, nem? Amikor beállsz a sorba, piac, itt ott vásárolsz, és sztereotíp viselkedés minták vannak, és azok alapján végeznek az emberek ugyanúgy dolgokat. Tehát például igen, pénztárca, nem? Hát két dolog, piac, sorállás. Múltkor kérdezem egyik ninitől, nagy sorba ott áll, mondom, valamit olcsón adnak? Na azért állít ennyi ember? Nem tudom, de hát biztos, mert többiek is itt állnak. De zseniális. Beáll ő is a sorba. Hogy miért áll sorba? De az beállt, mert már sokan álltak. Másik a pénztárca, amit említettél. Na, pénztárca. Tíz emberből, én erre komolyan figyelem, tanulmány, 10 emberből 9 ott keresi a pénztárcát a kasszánál. Mondja a végösszeget, kijön, mint 3875, és indul a túrás a táskába. Miért nem tudta, hogy fizetni kell? Nem, addig pakoltam. Aha, de nem pakol, nem igaz, mert félrehúzzák az árut. Nem, figyeld meg az embereket, 10-ből 9 akkor keresi. Teljesen tipikus viselkedés, mint abszolút. Ott állok a pénzt, én, mert hogy számolok rá, hogy igen, fizetni kell a végén. Ha mindenkinek ott lenne egy kicsit a kezébe, a bankkártya. Na nem, és akkor ott áll. De most mi vagyunk a hülyék, hogy mi leülünk máshova? Ostorozzam én magam, hogy bemegyek egy étterembe, és ott ül valaki, én nem ülök bele a szájába, mert nem akarom megnézni, hogy most birkózik ott az uborkával, meg mi van a hatos fogába beleragadva, itt szeretek máshova leülni. De leültél a törzs helye mellé. Igen, kinek oda járnak, és mindig annál az asztalnál, te ültél oda. Mert szerintem azért nem minden ember ül le. Nem. Tehát vannak normális emberek. Ti leültök? Ti nem. Odaültök, hogy te is úgy ülsz le, ugye? Leülsz a másik oldalra, leülsz egy kicsit arrébb, örülsz, hogy szellős az étterem. Hát nem vagy olyan hülye, hogy beleüljél a szájába, és végignézd, hogy ott meg... Ne, ugye? Hogy azért ez nem mindenkire jellemző. Nem. Az miért van egyébként, hogy amikor sorválsz, és érzed a tarkodon a másiknak a leheletét, és egy fél lépést előrébb lépsz, hogy egy picit eltávolodjál tőle, utánad lép? Mert fél. Hogy mert halad a sor, de hogy miért, hogy igen, hogy miért nem lehet a 20 centi helyett mondjuk 50 centi távolságot tartani az előtted állóval a szemben a sorban. Én most már mindig azt csinálom, hogy a kosarat benhagyom magam mögött, hogy ne férjenek hozzám. Érted? Mert nem tudom miért, de valahogy megy tapadnak. Rá. Igen, beáll az aurádba. Igen, miért? Ez például a postán szokott lenni. Teljesen tipikus. Nem kerülsz előrébb. Nem, és sorbál. Múltkor álltam valahol sorba, tudom, mentünk találni. Ja, tudom, a reptér, Ferihegy. Egy néni konkrétan belelihegett a nyakamba. Az. Magyar volt. És mondom, itt van a feleségem, hátrafordultam, mondom, itt van a feleségem, de ha nem lenne egy benne. És tudod, lépett előttem a sor, de úgy kell, tudod, így ilyen csigavonalban mész előre, még ha nem mész előre fél percig, akkor sincs semmi baj, mert utána egyet lépsz, utoléred az előtted lévőt, és még 100 sor. Sietett. Csokon. Segíthetek? Vagy spontán orgazmus? De vagy igen, de súgat is valamit a füledben? Kiválló. Éreztem rajta, hogy szíve szerint egyébként lökne egyet rajtam, hogy menjek előrébb. Igen. Átrafordultam, mondom, nem nagyon illedelmes voltam, csókom, mondom, tessék elhívni, hogy megyek én, de majd, ha megy a sor, nem tetszik előrébb sorba jutni, de mondom, ha letetszik késni a gépet, tessék nyugodtan beállni, nekünk úgy is előre szoktam engedni. De tessék nyugodtan, csak ne tessék még negyed órát itt a nyakamban lihegni, hogy mert annyi egyszer csak elcsaptam. Melyek van legyen, ez is egy spontán reakció, sietsz, akkor elkezdesz előrébb menni, azt hiszed, hogy attól előrébb sorba jössz. De rám is igaz, tehát hogy késtem már, de majdnem gépet toporogsz, mész, fészkelődsz, nézed, hogy ott miért nem megy előrébb, aha, de nem leszel előrébb sorban, nem kapod meg előbb a vízumot. Most már csak 3,95 cent.
Igen. 94. Tehát 94. Teljesen tipikus emberi viselkedések vannak, és ez a legtöbb embere jellemző. Nyilván nem mindenkire, szerintem nem mindenki akkora barom, hogy beleül a szádba egy étterembe azért, tehát nem szabad így általánosítani, de 10-ből 5-6 azért ezt így nagyon szépen igen, megcsinálja. Igen, igen. Nem? De a legszebbet tipikus a hallgató viselkedések. Írta. Na, melyik? 20-as piszovársor, beállsz valahova. Tökéletes. Bejön, tökéletes. És melléd áll. 10 pontos példa. A kuki így, vagy miért? A kuki kukkoló, tudod? De miért? Előveszed. Lazán. Ez durva. Az mit? Van. Tudod, 20 helyre mehetnél. Nem, megvan az a pillanat a férfiaknak, amikor pont jön az inger, tudod, és igen, már pont elengedni, és beáll melléd. És ilyen Balázs, hát, tudod, besül, vissza, csíp, fáj, elrakod, kimész. Vagy bemész egy elzárt. Nem tudod megcsinálni. Körbenézel, de külföldön ugyanígy? De fura. És ilyen végeláthatatlan piszvársor a végtelenbe, és tovább, tudod. Mindenhol piszvárok, oda áll mellé vizelni. De jó, hogy nincs ilyen gondunk. Vagy párbajozzunk, vagy kisebbség komplexus. Nézd rá az enyémre. Igen, tehát hogy segíthetek. Tökéletes például. Csajoknál nincs ilyen? Nincs ilyen hál is. Hát nem, nincs. De ez hát hallod, ez hát, nem hogy nem semmi. Látod, hát. Lehet, hogy átkukkol minden. Mert lehet, hogy nálad is úgy van egyébként, hogy jönnek a csajok, benéz alá, láb van, bemegyek mellé. Nem, a lányoknál a szarakodás van, mert bocsánat, hogy ezt mondom, de tényleg nem. Tehát, hogy nem tudom, hogy csinálok olyan sokáig a WC-be. Nem, hát az nem, igen, nem az, tudom, az a női WC-re menés az igazítás, nem, nem tudom, mit csinálnak, de az hagyjuk. Na jó. Tízszer lassabban megy a sor, mint a férfiaknál. Jó, nézzük még ilyen sztereotíp viselkedéseket. Jó, drága hallgatók, írjatok nekünk piac, BKV, szálloda, bölcsöde, óvodás csoport, szülői értekezlet, bármi, ami teljesen tipikus, és ráismerünk arra az embertípusra, aki ezt ebben a formában csinálja. Szerintem nagyon sok ilyen van. 7:08, 6 perccel jövünk az SMS-ekkel a hírek után. 3:48 lesz pontosan 1 perc múlva. Hello mindenkinek, jó reggelt! Ugye arról beszélgetünk, hogy milyen tipikus emberi viselkedések vannak, ami azért mégsem annyira tipikus, mert hál' Isten nem jellemző mindenkire. Pont ezt próbáltam kinyomozni, hogy vajon én vagyok-e antiszoc, de hál' Isten nem. De kicsit igen, kicsit de igen, igazad de, van. De mégsem, mert hogy azért sokaknak szúrja a szemét ez a fajta viselkedés, hogy milyen tipikus dolgokat csinál az ember, amikor üres helyen ülsz egy étteremben, és valaki melléd ül, beáll a lift ajtóba, te szállnál ki, már elindul befelé. Tehát vannak sokunkra jellemző viselkedési minták, és hát rengeteg SMS jött. Azt mondja, hogy ott van az a rohadt csík a gyógyszertárban, mégis ott liheg a válladnál, és végignézi, ahogy megveszed a prosztata piruláidat. Teljesen tipikus egyébként, nem? A csík, de beáll, beáll, hogy gyorsan legyen. Boltban az aura vámpírok, érzed a leheletét a tarkódon, vagy amikor 12-szerre tolja neked a kosarat a pénztárnál, pedig mögötte még van 3 méter, nagyon tipikus. Az autóbuszon szinte üres a busz, de az 5-6 ember az első ajtónál topog, pedig neki is csak 1-2 megállót megy. Pedig nem csak 1-2 megállót megy, így van, ez is abszolút így van. Vendéglátós vagyok, többször találkoztam a következővel. Étterem 10 üres tiszta asztal, egy még nincs lepakolva, koszos poharak, stb. Hova ül le 10-ből 8 ember, ami még nincs leszedve. Igen, teljesen kell. Tipikus. Ez Dóri, be van járhatva. Dóri Szombathelyről írta. Multi parkolója szinte üres. Megállok, mire kijövök, csak körülöttem állnak. Teljesen tipikus viselkedés. Nagyon jó. De nem mindenkinél nyilván. Előzéskor előre dől, mintha azzal gyorsabb lenne az autó. Isti abba küldte nekünk. Illetve kanyarodáskor bedől. Igen. A kedvencem, amikor a mami letúr a bevásárlókocsival, mert a szalagon a szajré előrébb csúszik. Tudod, ez amikor előrébb megy az áruja, és megy utánad, mert azt hiszi, hogy elrabolják az áruját. Közben nem, mama, hát nyugodjon meg, csak megyünk a kassza felé. A szalag megy. Nincs ezzel baj, nem fogják elvinni. Ott van a leválasztó út következő vásárló kis fadarab, úgyhogy nem kell félni, nem fog összekeveredni. Ezt Tibi küldte nekünk. A halálom a bankban, ki van írva, itt várakozzon, hová áll a parasztja? A seggedbe, hogy meg tudja számolni a pénzedet, írja Kriszta. Teljesen tipikus. Aztán egy másik, az anyukák állandóan aggódnak, hogy a gyerekeknek kint van a dereka. Jó, nem teljesen ide illik, de egyébként tényleg tipikus viselkedés. Azt mondja, hogy micsoda? Horgásztó 30 tég. 2 foglalt, 28 üres. Hova fog lepakolni? Mellé persze. Hova máshova? Dunapart, 15 kilométer, csak mi vagyunk, 2 gyerek. Hova áll meg a jetskivel a 20 fős banda? Természetesen oda mellé. Tehát ugye teljesen tipikus. Gabóca küldte nekünk. Balázs, a strandon, a medencékben is ez van. Az öreg urak liheknek a nyakadban, írja Csilla. Igen? Azt nem voltam. Ez van? Hát, de ott az valahol érthető. Ha Csilla írja, akkor lenyugvon a pereje. Igen. Turkálóban 250 négyzetméteres üzlet, szedem össze, válfázom vissza, igazítom az összes turt ruhát. Egy lélek nincs a boltban, de az egy engem lögdös, mert máshol nincs ruha. Nagyon jó. BKV elsőajtós felszállás van, akkor keresi a jegyét, amikor felszállt, nem már előtte készíti ki, és utána megáll az elsőajtónál, hogy más már ne tudjon leszállni tőle.
Nagyon-nagyon tipikus egyébként. A sorszámozós helyeken mindig az van egyébként, hogyha húzol egyet, és te vagy mondjuk, vannak már öten, valaki kihúzza a hatodikat, és ő előre megy. Pedig látja, hogy ő a hatos, tehát tudja, hogy mi előtt van. Ez minden, a bankban állunk, ez mindig így van. Tehát van egy ember, és aki biztos, hogy utánad jött, húzott egyet, és odaáll a kasszához. Közvetlenül. Igen, pedig az ötös után nem a hetes fog következni. Igen. Jó reggelt, nem hiszitek el, 10 perc állok egy multi parkolójában, tök üres természetesen. Hova áll az ember? Mellém. Írja nekünk Péter. Legtipikusabb hosszú piszuársor, beállsz brunyálni, tök üres az egész, jön valaki, tudja, hogy beáll mellé. Így van, erről ugye beszéltünk, abszolút. 20-an voltunk a 150 fős moziban. Ugyanez. Hova ülnek? Persze, hogy mellém ül le. És én még szépen megkértem, hogy üljön odébb. Ez is teljesen tipikus. Tényleg a mozi mekkora tanítás, nem? Beülsz, 600 üres hely, 10 ültök, jön, hova ül? Beül eléd. És nem érted, hogy tesó félsz. Tudom, hogy horrorfilm, de azért ennyire ne féljünk. Igen. Igazolt tény, a férfiak piszoar választásánál az elsőt követően a még szabad rész közül a középsőt választják. Hát nem itt tapasztaltam, hogy a középsőt választanál, bárki is, mindig sem. Mellettem lévőt. Igen. 1996 körül Egerben az egyik benzinkútnál télen mindig feldíszítették az ott lévő hatalmas fenyőfát. Haverom és én megálltunk előtte, és mereven néztük a tetejét. Körülbelül 15 perc múlva már vagy 25-30-an voltunk. Igen, tipikus kísérlet, igen. Egyszer megkérdeztem, Sanyi, mit nézünk? A választ nem tudom. Erre eljöttünk. A többi ember azért még nézte egy darabig. Hát ki tudja? Hát váltal lehet ott valamit nézni. Igen. Nálunk a Péksiben egy hölgy szokta a melbimbójával megvakarni a hátam, ez nem is zavarna, ha egy 20 éves bombázó lenne, nem pedig egy 70 éves marinéri. Hát most jó, akárhogy igyekszem, nem tudok tőle menekülni. Írja nekünk Bazsi. Azért ne válogassunk már, hogy neked semmi nem jó. Igen. Na, hogy mennyi ilyen tipikus viselkedés van, ugye? Hogy azért tényleg az ember ezen gondolkodik, és még egy edzőterem, 100 darab szabad gép. Oda jön a homárja, hogy beszállhatok, kérdezi. Váltva tudjuk csinálni. Váltva, tesó, hat van még, hogy miért kell neked ezt váltva csinálni. Mennyi van még? Igen. Sok van még. De jó, kicsit megnyugodtam, tegnap ezen gondolkoztam. Én vagyok ennyire antiszoc, vagy csak máshogy gondolkodó, vagy már ennyire különsz, de megnyugszom, hogy nem, azért még vannak normálisan gondolkodók, hogy bemennek egy étterembe, és nem ülnek le a szádba, hanem egy szabad asztalt választanak. Ez tök jó. Hát de ugyanakkor megnézzük a dolognak a jó oldalát. Ez arról szól, hogy az emberek nem akarnak elidegenedni egymástól. Aha. Nem akarnak távolságot tartani. Ők csapatban gondolkodnak. Igen. Na jó van, köszönjük szépen az SMS-eket, jó sok jött. Óven bácsival játszunk már is. Óven bácsi és Berunéni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mint dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Berunéni. A párafarm csalogányai. Halló, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt! Hello! Szia! Hello! Noémi! Így van. Noémi, honnan hívsz minket? Kiskunfélegyházáról. Ó, Kiskunfélegyháza. Mit csinálsz? Hát én most éppen készülődök az első igazi, normális munkahelyemre. Na, tényleg? Ma van az első munkanapod? Nem, majd holnap lesz, ma léptetnek be, meg ilyen apróságok. Aha, ja, hogy ilyen papírmunka. Igen. Na és mit csinálsz? Hát pékként fogok dolgozni. Az egy nagyon szép szakma. És mint segítő, vagy már mint igazi pék? Hát szakmát végeztem. Aha. És akkor holnap azt mondják, hogy rajtad múlik 100 darab kenyér sorsa, irány kisütni, azért az nagy teher. Hát, szeretem, még. Most még. Uh-huh. Jó kis korán kell, és tiéd az egész nap. Tényleg, mikor kelsz? Hát, majd olyan 4:30 magasságába. Azt a mindenit, hát akkor nagyjából együtt. Együtt kelünk. Oh. 4:30. Gondolj ránk, hogy mi már akkor fönn vagyunk. Körülbelül. Mindenképpen. Ugye? Jó, mi meg majd átgondolunk. Jó. Jól van, mutatjuk, mit csinál Óven bácsi Berunéni, figyelj! Ó! 25! Nagyon kemény motoros. Így van, közül ez az egyik. Elindultak Siófokra? Berúgták a Harley-t. Hát holnap már mennie kell. Mutatjuk, mit énekelnek, figyelj! Oké. Ó, hát ez nagyon könnyű, Noémi. Az létezik, hogy én nem hallottam az éneket? Persze, mutatjuk hangosabban, figyelj! Mit vagy? Itt vagyok, jó. Nem hallom. Akkor egy hosszabb részletet mutatunk, jó? Figyelj, kivettük a bögrét.
Nincs meg? Nincs, de az éneket nem hallom. De nem tudunk vele mit csinálni. Várjá. Nagyon, mert... Várjál. Semmit nem hallottál? Semmit. Semmit? Ki sem ment az ének? De kimenni, kiment csak az ő telefonjába. Nem ment, mert valaki át... Pultot. Na, még egyszer. Na. Akkor jön a rövid rész. Figyelj! Most hallottad, hallottad, ugye? Hallottam, hallottam. De miért nem hallott eddig? De komolyan miért nem lehet itt egy napot megcsinálni, úgyhogy ne legyen valami zűrünk. Komolyan mondom, nem hiszem el. Most na, hallottad? Hallottam, hallottam. Nem hiszem el, állandóan van valami. Jó, és beugrott? Még nem. Még nem, megmutatjuk még egyszer, figyelj. Tudom, csak... Na, magyar. Arra is rájöttem. Ne boldog meg. Lennénk, ha kitalálnék. Boldog, boldog angolul, boldog. Megérdemlett, hogy segítsünk, hát szegény, nem hallottad, nem tetsz róla. Egy banda. Egy banda és boldog boldogok. Banda. Az egy boldog banda. Boldog banda? Uh-huh. Angolul? Angolul? Happy? Igen, igen, happy. Na jó, hát... Ők nem... Na jó, mutassuk, mert ennél többet nem tudunk. Jaj, egy jó kis... Happy Gang! Gang. Noémi, hát megmondtuk már az elejét is a hát zenekarnak. Hát hallottam. Komolyan mondom. Hát szegény, volt egy kis technikai zűrünk sokatszor, de hogy... Hát ennél többet nem tudtunk segíteni. Igen, már most már megmondtuk a zenekarnak az elejét. Legközelebb átküldjük egy nappal korábban. Igen. Jó van. Oké, okay. Noémi, sajnáljuk. Én örülök, hogy játszhattam veletek. Mi is örülünk, és sok sikert neked a munkahelyeden holnap. Ügyes legyél. Köszönöm. Jó? Szépen. Drukkolunk. Köszönöm szépen. Szia, Noémi. Sziasztok. Ciao. Hello, hello. 6 perc van pontosan, 8 óra jönnek a hírek után jövünk mi. 8 óra múlt pontosan, 11 perccel jó reggelt kívánunk mindenkinek. Ez nem olyan volt ez a dal, mint valamilyen irokíz indiánok így körbe ugrálnak egy tüzet, és esőért imádkoznak, és indulnak a bölényvadászatra. Annyira szeretem ezt a dalt. Nem? De nem. Pont. Nem. Pont. Egyáltalán nem jó, olyan jó, volt. Jó, nem hörögtek benne, és nem daráltak le benne 4 csirkét, és nem volt... A Safavidan unokahúga is énekel? A Safos egyébként egy kicsit, igen. De hogy van valami mágikus ebben a dalban. Sebestén én szeretem. Balázs a világzene magyar nagykövete. Hihetetlen. Jó ez a dal, gyerekek. Jó. Nem ez rossz. Ez a tipikus, az a tudod, a felhangosítod, vezetsz, és kicsit más, mint ez a mai tudsz, de hogy közben meg olyan, mint egy ilyen tényleg egy ilyen Sioux indián tánc, miközben esőért imádkoznak. Tehát, hogy így, de vagy nem, így, komancs. Vagy nem, apacs. Apacs indián tánc. Biztos, hogy Sioux. Irokéz, apacs. És mi volt a címe? Valamilyen csonthéjas gyümölcs, hogyha jól emlékszem. Dió? Dió? Pilon. Pilon. Canto di Pilon. Ha? Így írják legalábbis. Ez egy ősi irokész kifejezés. Canto di Pilon, adj esőt, uram. Ja. Ez irokész nyelven, azt jelenti, adj esőt, uram. Nem, tánc a tűz körül. Tánc a tűz körül, ilyen ezt jelenti. Emete 144-es kilométer belső sáv lezárva mindkét oldalon, Béla Papa az Ivekós küldte nekünk. Köszönjük szépen. M3-as 204-es kilométerénél Trafi üzeni Taylor. Ott is mindenki menjen lassan. A Kerepesi úton a centrum felé ráfutásos baleset történt a belső sávban, még csak most történt, úgyhogy innentől dugó várható, majd ezt Varázsgömb küldte nekünk. És Hungária körül teljesen elesett, M3-astól Sportaréna 25 perc, és most is itt állok, mármint kocsival, ezt Tomi küldte nekünk. Ha esetleg valaki hallgat most minket a Mokkának a stábjából, akkor szóljon már a világosítóknak, hogy toljon már közelebb egy reflektort Pakma úrhoz, mert hogy mindjárt megpusztulott szegény a hidegben. Bármi van benne, belefagy. De most komolyan. Vagy adjatok neki egy tojásos lecsót, mert néha nyalogatja a száját, vagy adjatok rá egy kabátot, de így 8 óra után 12 perccel a Pakma mindjárt megfagy a Balatonon, mondjuk hálátlan dolog egyébként, egy élő kikapcsolás úgy a Balatonról, hogy ember nincs, még csak nem hogy a vízben, de hogy vitorláshajóval se, mert plusz 13 fok van. Ha még termálfürdő lenne, ahol vannak, mert hogy egyébként van ott egy medence is, de nem, legalább egy muffot adjanak neki, mivel beledughatja a kezeit. Nagy, egy orosz kézmelegítő. Gondolom, egy orosz kézmelegítő. Hát természetesen erre, hiszen olvasott vagyok. Csak mondom, hogy holnap ugyanígy fogunk állni mi is. Gyerekek, nem így van. Én mantráztam, és holnap már megbeszéltem az időjárással, hogy holnap jó idő lesz, holnap már 24 fok lesz. Hoppá, szuper. Folyamatosan melegedik az idő, ma délután már
napot adok Budapestnek. Jani, hoztál magaddal még egy polárt. Mégis csak jó az a keki polár pulcsi. De keki nem baj. Nem csak ad már ide. Micsoda, pólóba fogok hasítani a kompon, mint Celine Dion. Két Winslet és DiCaprio, átölellek majd benneteket, és megcsináljuk a titanikus jelenetet. Nem fázom. Az csak egy tudatállapot, ami fejben dől el. Ja igen, csak úgy érzem, ahogy a honvédségnél mondták. Csak úgy érzi, katona. Csak úgy nem érzi, igen, csak úgy érzi. Nem fáj az. Na, hogy ha már a holnapot említettétek, ugye június 4 szerda a balatoni kompozás, jövünk, megyünk a Balatonon, 6 óra 10 perckor áthajózunk a siófoki állomáshoz, a siófoki Bahar telephelyről, ami a Krúdi sétány 2, a siófoki hajóállomás a Krúdi sétány 2. Csak nagyon nagy a telek. Tehát óriási a telek, átmegyünk a másik végébe. Vagy nem megyünk messzire, vagy ez egy nagy kör. Így van. Holnapi elmondatunk Bahart, Vilgó on. 6 óra 10 óra. Felszállnak a 25 kemény motoros társaságában a Hooligans és a Morning Show rajongók. Gyertek oda minél előbb, jó, hogy ne legyen ott egy ilyen Tomek Bunyó pankráció. Akinek van kedve megnézni egy élő Hooligans koncertet a hajón, a kompon, útban Tihany felé, és velünk együtt hajókázni 2 órán keresztül a Balatonon, már legyen ott akár 5:30-kor, mert hogy érkezési sorrendben próbáljuk majd felszállítani utasainkat, illetve ameddig van hely, ha összebújtok, akkor több ember tud felszállni. Hadd kérdezem, meg talán logikusnak tűnik a kérdés. Ha már valaki felszállt a kompra, és a komp elindult, van más lehetőség arra, mint sem, hogy megnézzünk, illetve meghallgassunk egy Hooligans koncert? Ugye legfeljebb találhat az ember, de akkor ott már nincs. Nem, arra akartam kiukadni, hogy olyanok jönnek, akik elsősorban szeretnek minket, de nyilván sokkal lesznek, meg a Hooligans, mert hogy egy élő Hooligans koncert a vízről. Így hát gyerekek, ez egy exkluzív dolog. Mindent csinált már a Hooligans, például a rockzenét is játszott, de ilyet még nem. Így van, és kor a hajnalban. Az náluk nem természetes, hogy az nem. Kétkor zenél. Igen, lehet, hogy lesz neki. Mondom, Jani, egyébként, hogy 5:30-kor jövünk mi a Hooligans-szel, te meg én, meg a Hooligans egy csónakban Alsóösről Siófokra. Na? De miért Alsóösről? Miért nem jöttök Siófokra? Mert Csabival oda megyünk már, hogy megaludjunk. Ja, ti alsósan alszotok. Mert ott, mert onnan nekünk egyszerűbb menni, illetve nekik egyszerűbb. Gyerekek, akkor ma este nagyon szanaszét lesz. Csabi nagyon akarta, hogy egy ilyen kétszemélyes apartmanunk legyen külön. Együtt fogtok aludni? Ennyi év után, ennyi év ismeretség után végre együtt. De jó lesz. És akkor tudunk integetni a Pakmannak? Oda el tudunk hajózni feléjük? Hol vannak? Nem, mert neki akkor már lefagyott a retinája. Hova integesni, úgyse látja. Üszkösödik, elfagyott haj, és lefagyott a személye konkrétan. Ott a balcsát, csak el tudunk menni arra. Csináljuk meg, hogy belehajózunk a képükbe. Már úgy értem, hogy a Pakman képében? Nem úgy a képükben, hanem az adás képükben. Most nézzek, mutatnak ilyen új dalt hoz a nyár, mit tudom, Pál Dénes ott beszél a nem tudom miről, és közben ugye mutatnak ilyen balatoni nagytotálokat, hogy hajozzunk oda part közelbe. Jó, és menjünk el mellettük? Menjünk el, fröcsköljük le őket. Az mondjuk nem baj, ha tudjuk, hogy hol vannak. Hát szerintem Siófokon, igen? Nem? Szerintem el tudunk menni arra. Csilla nem fázós. Nem. Vagy dupla bugyi van rajta. Igen, hideg van. Na, szóval ez van szerdán, csütörtökön pedig ugye Sárváron vagyunk. A Sárvári Gyógy és Terma fürdőben. Így is szokták időnként mondani, de főleg úgy, hogy Sárvári Gyógy és Wellness fürdő. Így van. Ott vagyunk 5:45-től 10:30-ig. Aki bejön, az 10:30-ig ingyen lehet bent. Úgyhogy érdemes eljönni egy ilyen kora reggeli kis fürdőzése velünk, aztán 10:30 után már indul az óra, de valaki 4 óra alatt, ha kifürdi magát, akkor egész családját megfürdetheti ingyen, 10:30-tól fizetős csak a dolog. Ha bejön valaki, akkor 10:30 után már neki is fizetnie kell, de 10:30-ig ingyen lehet bent lenni. Nem. A Sárvári Gyógy és Termá fürdőben. Vagy esetleg másképpen Sárvári Gyógy és Wellness fürdőben. Ugye csak ez az 5:45-öt, ezt magadra is érted? Micsoda? Miért érteném magamra? Ja jó, azért. Sárvári termál kristály. Most ennyi. Ennyi gyerekek, csúszik a néni a korláton. Na, egy érdekes kísérletet végeztek London belvárosában a járókelőkkel, és mivel én szeretem az érdekes kísérleteket, szeretném megosztani veletek. Csak nem a Piccadilly cirkusznál. De majd, nem ott. A teszt lényege az volt, hogy mennyire közömbösek az emberek egy verekedő pár láttán. Hogy reagálnak az emberek, mit csinálnak, oda mennek, segítenek, tovább mennek, elfordítják a fejüket, avagy közbe avatkozva próbálják a párokat ugye szétszedni, és megnézni, hogy mit tudnak csinálni azért, hogy a verekedést abba hagyják.
És egy szó, mint száz, hogy mennyire segítenek nekik. A kitalálók azt mondták ebben a tanulmányban, hogy ők is meglepődtek a cikken, mármint a reakciókon, mert hogy felmérésük szerint a családon belüli erőszakot a férfiak 40%-a szenvedi el, és megnézték azt, hogy mi történik akkor, ha férfi ver nőt, és mi történik akkor, ha nő ver férfit. Ez a kísérlet egyébként önmagában baromi érdekes, mert hogy tényleg, ha az ember lejátsza magában ezt a gondolatot, máshogy reagálsz arra, hogyha látsz egy aluljáróban egy férfit, aki ver egy nőt. Akkor oda mész a felmérés szerint jobban? A felmérés szerint sokkal jobban oda mész, igen, és máshogy reagálsz arra, ha nő ver férfit. Az első szituációban egy férfi erőszakoskodott és üvöltözött a barátnőjével, és arra voltak kíváncsiak a kísérlet elvégzői, hogy a bámészkodó emberek mit csinálnak. És azonnal hívták a rendőrséget, megsajnálták a nőt, van, aki közbeavatkozott, van, aki rávetette magát a férfira, tehát kiderült, hogy a férfiak és a nők nem nézik jó szemmel, hogyha férfi ver nőt. A teszt itt ugye beigazolódott. Aha. A második szituációban megfordították a szerepeket, és megnézték azt, hogy mi történik abban az esetben, ha nő ver férfit. Érdekes élethelyzet, ugye? Hogy mi történik ilyenkor? Szidalmazta a párját, a párjának azt az utasítást adták, hogy nem üthetsz vissza, ne csinálj semmit, csak védd magad, védekezz. Aha. Szűkölj, mint egy kutya. Szűkölj, mint egy kutya, védekezz. És az emberek ekkor nem csináltak mást, mint hogy nézték a perpatvart, 10-ből 10-en nem avatkoztak bele, senki nem ment oda segíteni a férfinek, akit egyébként brutálisan vert közben egy nő. Nézték őket, és nevettek. De nem történt semmi valódi, igazi közbeavatkozás. Nézd, nem hívták a rendőrséget, nem szóltak oda a nőnek, hogy ne verje agyon azt a férfit. Tehát nem csináltak semmit. Végignézték, és jót kuncogtak azon, hogy egy nő összever egy férfit. De ez önmagában érdekes. És kaptál már ridiküllel egy nagyot? hogy igen. Fáj. És van ez ez a Mankind nevezetű szervezet, akik ugye tanulmányozzák a családon belüli erőszakot, és ők elsősorban férfiaknak nyújtanak telefonos segítséget olyan férfiaknak, akiket vernek otthon. De most elsőre nyilván mindenki kuncog egyet. Ugye? És azt mondja, hogy jaj, de a hülye papucs megérdemli, hogy megverik. Igen, mert ellenkezésben megdöbbensz, meg kikéred magadnak, hát talán hogyne, hát az teljesen jogos, hogy senki nem hagyja. Persze, persze. De hogy állítólagosan Angliában és Londonban is a családon belüli erőszak 40%-át követik el férfiak ellen. Hát de hogy azért ez önmagában egyébként megdöbbentő. Tehát hazamész, érted, az acélgyárból, ledobod a bakancsodat, és anyu hazzanyit, hogy lekever egy óriási sallert. Szerintem meglepődnék. Hogy? Tehát, hogyha most látnánk, megjelenne itt, eltűnne a mokka, és megjelenne egy monitor, és azon megjelenne egy szám, hogy mondjuk hány férfit vernek otthon, szerintem elképesztő nagy szám lenne, és megdöbbennéd, hogy nem akarod elhinni. Megikoszos cipővel jöttél hogy, be! Hogy ennyi férfit vernek otthon. Hogy van ez? Milyen típusú férfi az ilyen? Közben csak mondom, hogyha van valaki, akit egyébként vernek otthon, lehet, hogy ez a kísérlet totálisan reménytelen, és senki nem jelentkezik. Vagy élt ilyen kapcsolatban, ahol ha nem volt otthon este vacsora, akkor megverték. Vagy nem teregettet ki, akkor megverték. És mindezt férfiként kellett elszenvedni, és hagyta a tűrte, azt hitte, hogy ez a normális, így szocializálódott, az anyja verte kiskorába. Ez volt a minta. Hívjon már föl bennünket, és mondja már el nekünk, hogy ez hogy zajlik. Már nem maga a verés nyilván, hanem önmagában az egész. Hogy jutottatok el odáig? Hogy jutsz el odáig, és hogy miért maradsz benne egy kapcsolatban? Úgy, ahogy egyébként a nők is sokszor benne maradnak egy kapcsolatban, ahol verik őket. Igen, és ennek is számos oka van, hogy miért dönt úgy egy nő, hogy nem lép ki ebből. Igen, picit jobban meg tudom magyarázni, nem a verést, hanem a benne maradást. Tudod, hogy a megfélemlített vagy, de hogy férfiként le meg lehet félemlíteni ennyire. Hogy nem teregettél tényleg, akkor most jön egy sallert. Nézzük a sztereotípiákat. Szemüveges, 50 kilós mama kedvenceit vernek otthon, nagy darab, uralkodásmániás, rakott szoknyás, maszkulin típusú rövidhajú kövérnők, vagy nagy darab férfiakat vernek nagy darab nők? És 230 kilós ember ülött, és a kis múja férfi eszi a kis tápióka pudinget, oda megy a nős telefonkönyvvel, annyira hátba veri. Hát a tápióka puding az, ami nem illik be, de próbálok élethelyzeteket, jellemeket, férfi képeket ábrázolni, hogy mégis melyik típus ver, melyiket, hogy, mert ugye férfinő, ott nagyon sok oka van, ismerjük, sajnos tudjuk, kimondatlanul is nagyon sok nő elszenvedi. De milyen típusú férfit ver meg, milyen típusú nő? Figyelj, szerintem egyébként a testalkat az abszolút
irreleváns. Tehát, hogy azzal nem kell foglalkozni. Tehát az minden. Nekem van egy nagyon kedves erőemelő ismerősöm, aki meglehetősen jó fizikai állapotban van, egy nagyon pici kis törékeny feleséggel, akire ő állandóan hivatkozik, hogy csak ő meg ne tudja, mert probléma lesz bele. Tehát, hogy érted? Ez a palota pincsi effektus, egy kicsi, apró, komplexusos nő, aki mindenkivel rivalizál, és mindenkivel ellenségével, hatalmas egóval. Így van, és nem, tehát oda lehet, hogy van tetlegesség is benne, kis beleboxolása valamiben, vagy ilyesmi, de hát ilyen szúnyogcsípés elefántnak, de hogy ott gyakorlatilag az első, a középső és az utolsó szó is a feleségé. De meg is verik? Mert hát, van a papucs típus. Ütögetés van, de hát nyilván a verés az már egy picit más. A papucs típus azt értem, általában egykék, általában az anyukájuk majom szeretettel szeret őket, nehezen válnak le, majd találnak egy ugyanolyan nőt, amilyen az anyjuk volt, aki uralkodik rajtuk, papucsok, és ezt nagyjából mindent végrehajtanak, konfliktus kerülőek, és egykék, és megfognak egy ilyen izmos nagy darab nőt, aki életük végéig terrorizálja őket. De mi kell ahhoz, hogy te hagyd, hogy téged egy nő minden nap megver? Egyet hogy néz ki? Tehát fog egy táskát, és agyonver téged, oda megy, és ököllel arcon vág. Tehát vannak férfiak, akár hazánkban, vagy Angliában, hát állítok, a 40%-uk férfi szenvedi el a családon belül erőszakot, vagy fognak egy láncot, és egy nő megver egy férfi láncot. És nem azért mondom, mert hogy ellenkező esetben ez tök természetes és elfogadható, csak magát az élethelyzetet nem látom, hogy milyen típusú férfi. Szerintem ezeket a szitukat nem úgy kell elképzelni, hogy egy igazi verekedés, tehát ilyen ököllel arcba, szerintem nem. Itt a dologban, szerintem inkább itt a megalázás része, ez a belerug egyet, vagy ököllel a hátába vág, vagy beleboxol a mellébe, vagy esetleg ad neki egy pofont, de hogy ez az ököllel arcba, tehát ez nem egy direkt módon. Szerintem itt többről van szó. Nem ez az összerugdosás vagy ilyesmi, hanem inkább itt a megalázáson van a hangsúly. Szerintem, ha megkérdeznénk ezt a szervezetet, ők elmondanák, hogy ököllel, telefonkönyvvel rendesen megverik őket. Tehát ugyanúgy, ahogy sajnos egy férfi meg tud verni egy nőt, szerintem meglepődnénk, hogy van az a férfi típus, és van az a nő típus, akit ott találkozik, akkor nem ez a kis vicces hasbaboxolós, hanem rendesen szerintem megtépi a haját, megveri, megpofozza, és a férfi ott ül és hagyja. És nem csinál semmit, nem azt mondom nyilván, hogy vissza kell ütni, de hogy van ez a férfi, az áldozat típus. És ezért lenne jó, ha valaki ezt fölvállalná és jelentkezne, és fölhívna minket az 555-55-00-as telefonszámon, hogy mégis miért tűri el, vagy miért hagyja. És van az, hogy hazamész, nincsen vacsora, és jön a feleséged, és megver. És kapsz egy akarabó fontot. Vagy rosszul neveled a gyerekedet, nem tetted tisztában, nem vetted észre, hogy bepisült, és megvernek otthon? Hát el tudom képzelni, hogy van ez a típusú nő, akinek férfi energiái vannak, maszkulin, férfias, nagy darab, és úgy megver, hogy... De a kis darab is ugyanúgy meg fog verni, mert azt érzi rajtad azt, hogy te nem fogsz visszaütni, ugye? Tehát, hogy már nincs meg az a veszély, hogy most én adok neki egy pofont, akkor azt visszaadja a hapsi. Ez az egyik. A másik meg, hogy meg lehet tenni ezzel a férfival. Igen, mert lelkire uralkodik a másikon. De az miből jön le, hogy egy férfit meg lehet ütni nőként? Szerintem egy minden gyerekkor. Ez egy ilyen lassan építkező dolog. Nyilván, amikor összejönnek, akkor még se híre, se hava ennek. Legfeljebb az, hogy mit tudom én, még talán egyébként pozitív dologként is értékeli azt, hogy az ő mennyasszonya, vagy jövendőbeli. Igen, egy tűzröpatán. Temperamentumos. Így van, aki, hogy hívják, aki tudja, hogy mit akar, és azt el is éri. Nézd már, milyen tüzes a menyecske. De magabiztos, hiszen ez a magabiztosság szépen lassan úgy, ahogy látja egyébként a nő, hogy a férfin uralkodni lehet, szépen lassan darálja meg. Az áldozat általában be is vonza azt a párt. Tehát mind a nő is sokszor áldozat, de általában tehát ez a negyedik pasim van, és ő is megver. Tehát ebben az áldozat legalább annyira ludas, csak nem tudja, mert olyan tudatalatti folyamatok működnek benne, hogy mindig olyan férfit vonz be, aki aztán jó hülyére veri szegényt, és azt mondja, hogy menekülni akarok, és még 10 évig benne marad ebben a kapcsolatban. Tehát valószínűleg a férfi tudatalat ugyanígy bevonz egy ilyen kapcsolatot, mert olyan folyamatok működnek a tudatalattjában, amit nem is tud, és menekül előle, de közben pedig valami más arra hagyja. És miért képzeld az első pofont, amikor megkapod, így ülsz egy pizzázóban, és levernek neked egy akkora sallert, én láttam már ilyet, amikor nő vert meg férfit, kapott akkora sallert, én nem hittem el. Annyira szürreális, a férfi nő sem tipikus, és nem hihető, és nem szabad mellett elmenni szó nélkül. Se elfogadni, se beletörődni, se valaha bárkinek igazat adni, aki megver egy nőt. Vagy egyáltalán megüt. De amikor férfi kapja, és olyat kap, hogy leesik a szemüvege... És nevettél? Nem. Látod? Megdöbbentem. Megdöbbensz. Mert a felmérés szerint valami összeverekedtek, és a nő olyat levert a pasik, leesett a szemüvege, visszarakta, és ettek tovább. Nem tudom, mi volt a nézeteltérés. És így ültem, de annyira szürreális azt látni, hogy azért azt gondold el. Hát ki tudja, hogy mit mondott előtte?
az valaki mindegy, elsétált akkor... mellette, és azt mondta, hogy micsoda krém brülé, és az a bivaj mozzarella. Hogy mit mondhat előtte? Igen, hát tehát, hogy lehet, hogy valami... ha pofon a vége. Hát lehet, hogy olyan túllőtt a célon. Na de akkor se miért van ez, hogy... Tehát ha te túllősz a célon, maximum megbántod vele a feleséget. Azért bármivel lősz túl a célon, azt mondja, hogy paraszt vagy, megbántottál, nem mondj ilyet. De nem ver meg. Hát lőttél már te is túl a célon, te is, én is, de sose kaptunk salep, nem vert meg a feleségét. Meg is vert a virág. Jó, hát jó, a lányod már 11 éves, és érted, nem adtam oda meg a laptopomat. Szóval, hogy ez egy nagyon fura élethelyzet, de hogy... És miért röhögünk ezen egyébként? Mert általában tényleg, mert van itt a felmérés, hogy derültséget kelt belőle az, hogyha ilyesmit lát. De nem szokott meg. Miközben az elsődben már megdöbbensz, meg kikéred magadnak, hát hogy miért bántják azt a szegény nő. Hát úgy vagy kódolva, hogy a férfi erősebb, a nő gyengébb. Mi nőver egy férfit, röhögsz a férfi, na a hülye, amúja, a papucs, de közben nem tud védekezni, mert lehet, hogy fizikálisan is erősebb a nő. De ha nem erősebb, akkor se üt vissza, ugye? Amit taglaltunk, te meg azért nevet, mert ugye az átlag szituáció, ott az erősebb győz egy ilyenben. Igen. Most alapból ránézel egy nőre, meg egy férfira, ha csak nem az van, hogy az asszony 120 kiló, az ura meg 60, hanem átlagos pár, akkor ugye általában a férfi így erősebb, nagyobb. Tehát ez egy picit ez a Stanley Span effektus. Igen, és akkor nyilván azt mondod, hogy közbeavatkozni nem fog, hát most menjek oda és fogjam le a nőt. Érted? Nem fogod le a nőt, akkor mit csinálsz? Automatikusan elkezdesz röhögni, hogy nézd már, holott a sztori egyáltalán igen, nem nevetséges. Egyébként ez is egy érdekes, mert a te helyesen kódolt férfi, az nem megy oda, hogy belekerüljen olyan szituációba, amikor egy nőt kell korlátozni, egy nőt kell lefogni, egy nőtől kell megvédni a férfit, mert hogy ő alapból ő ugye azt mondaná, hogy én egy nő ellen nem fogok fizikálisan fellépni. És ezért sem megy oda, és nem fogja le nőt, fura is lenne egyébként. Hölgyem, álljon már le, hát miért bántja ezt a szegény férfi? Hát nem. Nem mész oda. Hogy védenéd nem szól, már meg? Nem szólsz bele, hát igen, meg nem is tudod igazából sajnálni a palit, nem? Mert azt hiszed, hogy hát, ha nem tudja magát megvédeni, akkor te nem tudsz rajta segíteni. Közben egyébként meg lehet, hogy hülyére terrorizálják otthon. Érdekes. De hogy közben mégis vicces, nem? Igen. A felszólításodat azzal egészíteném ki, hogy olyan nő is jelentkezhet, aki veri a férjét. Igen, tényleg, aki elmondja, hogy gyerekek, hogy hát, igen, én ilyen hogy vagyok, és nekem, ha a férjem nem főz rendesen, vagy nem látja, hogy úgy megverem, mint szódás a lovát, érted? Kevesen vállalják nyilván ezt föl, áldozatként, férfiként azért ez nyilván még nehezebb, de hát ha van valaki, aki el tud nekünk egy ilyen, vagy az ismerőse között van egy olyan nő, akiről tudja, hogy otthon terrorizálja a férjét, és el tudja mondani, hogy milyen típusú kapcsolatban élnek, mit csinál a nő, mit csinál a férfi, miért tűri, vagy mondjuk az egyik barátját verik. Nekünk olyan férfi is jó, aki tudja, hogy a barátját rendszeresen megveri az ő felesége. Hát és egyébként az milyen, amikor barátodról tudok, hogy rendszeresen megveri. Józsi, mennyi az a 11 óra van, úgy megverik, hogy nem érsz hozzá. Hát igen, mert hogyha és ráadásul ezek a férfiak ezek azért is különösen áldozatok, vagy különösen kellemetlenül érezhetik magukat, mert ugye egy férfi központú társadalomban gyakorlatilag ők a sértett oldalán állnak. Tehát, hogy mindenhol máshol ugye az van, hogy a férfi dominál, a férfi akar, a férfi viszi a primet, ő a családfő, ő a kereső, stb. Ő áll a tápláléklánc csúcsán. És ehhez képest egy ilyen társadalomban ők áldozatok. Igen, és ugye itt az is érdekes, hogy ugye itt van egy fizikai erőszak, de hogy ezzel a fizikai erőszakkal azért általában mindig együtt jár egy brutális lelki erőszak is. És ugye azt sem tudjuk, hogy hány férfi szenvedi ezt el, és ezen is kicsit mosolyogsz, hogy tudna egy nő terrorizálni egy férfi. De általában, akit megvernek, azt ugye nem csak fizikailag kínozzák, verik meg rendesen. A megalázás része hanem az, ami... emellé jár egy nagyon brutális lelki súlyosabb terror, egyfajta lelki megaláztatás is, amit mondjuk egy férfi elvisel, hogy miért az az ő dolga, vagy az ő játéka, vagy az ő szerepe, amit magára vállalt. Ezt nyilván neki kell tudni, ha tudja egyáltalán, és ez egy tudatos folyamat, bár ritkán van így, de hogy egyébként azért emellé van egy nagyon komoly lelki erőszak is, hát gondold el azt a megalázást, meg megalázhatást. Igen, utoljára általános iskolába vert meg nő. Na jó, de akkor azért rendszeresen. Hát igen, és utána már kértem is. Egy idő után már kért. Jó, de az még akkor azért volt, mert érted. De az bejönnyű érzés egyébként, amikor azt érzed, hogy erősebb nálad egy nő, és gyakorlatilag provokál, de oda megy az, és akkorát leakaszt, hogy véged van. Na jó, várjuk hallgatóink jelentkezését. Jó, akár SMS-ben, akár telefonon, 555-55-00 a telefonszám, ha van olyan férfi hallgatónk, akit vernek vagy vertek, jelentkezzen, vagy nő, aki ver férfit. Jó, biztos, hogy lesz valaki. 8:30 múlt, 2 perccel jövünk a hírek után. 3:49 lesz pontosan 5 perc múlva. Jó reggelt! Szia, Jani, szia, Feri! Hello, sziasztok, jó reggelt! Hello! Na, mizuka!
Érdekes kísérletről beszélgettünk itt a hírek előtt. Ugye színészekkel tesztelték London belvárosában a járókelőket, hogy mit csinálnak akkor, ha férfi ver nőt, és ha nő ver férfit. Mint kiderült, ezt egy szervezet végezte el, ezt a felmérést, és kiderült, hogy a felmérésük szerint a családon belüli erőszakot a férfiak 40%-a szenvedi el. Ezeknek a férfiaknak nyújtanak ők egyébként telefonos segítséget, és arról beszélgettünk, hogy vajon milyen élethelyzet az, amikor nő terrorizál lelkileg, fizikailag férfit, milyen férfi típusra jellemző, hogy hagyja magát megverni, mit csinál egy férfi, ha visszaüt, nem jó megoldás, nyilván hagyja, elszenvedi, de hogy egy terrorista nő mellett élni legalább akkor a kínszenvedés egy férfinak, mint fordítva. Holott ugye a társadalom meg inkább azt ítéli el, amikor férfi ver nőt, fordított helyzetben, hogy a kísérletből is kiderült, ugye nem nagyon reagálnak arra, amit látnak, röhögtek rajta, megnézték őket, de senki nem szólt a rendőröknek. Ez derült ki a kísérletből. Itt van velünk egy hallgatónk, Péter. Hello Péter, jó reggelt! Szervusztok, jó reggelt! Hello! Ugye kerestünk olyan férfiakat, akiket vert a barátnőjük, vagy pedig terrorizálta. Téged vert? Igen, igen, igen. Terrorizálás volt, és végül verés. Tehát ez így fokozatosan ment. Mennyi ideig voltál ebben a kapcsolatban? 5 évig. 5 évig voltál benne. Ez számomra mindig rejtély, hogy ez ilyen hosszú ideig tart, akkor miért maradnak benne ennyi ideig az áldozatok? Mikor kezdődött? Hát ez végülis a házasság kötéstől kezdődött, és akkor kezdődik ilyen apró lelki zsarolásokkal, ami egyre mélyebbre fajult, tehát addig, hogy elmarják a barátaidat mellőled, a családodat megpróbálják leválasztani rólad, tehát ez így megy végig. És a fizikai és erőszak akkor... része az, mikor kezdődött, mert azt értem, hogy akkor az elejétől volt lelki terror, de mikor ütött meg először? A fizikai az utolsó egy harmadban. Na most ez a fizikai erőszak, ez addig tart, amíg jelen esetben én kiléptem ebből a kapcsolatból. Tehát amíg tűr az ember. Ezt hogy kell elképzelni? Tehát amikor elvetted, akkor tudtad, hogy ő egy erős személyiség, mondhatni így, hát ugye, bár igazából egy erős személyiség az nem ilyen, szerintem, de hogy ő már követelőzött, verbálisan próbált téged sakban tartani, fenyegetőzött, zsarolt? Nem, ez akkor még nem derül ki. Akkor még nem derült ki. Ahogy biztonságban érzi magát melletted, onnantól kezdődik. Meg szerelmes vagy az elején, tehát szinte föl se tűnik szerintem, hogy azt mondod, hogy ó, hát persze, belefér a dolog. Gondolom, hogy volt egyfajta önértékelési zavar benne, és senkit nem tűrt magad mellett, mert mindenkiben konkurenciát látott, mindenkivel rivalizált, nem? Természetesen, tehát itt a szűk családi kör általában férfiakkal is rivalizált, meg hölgyekkel is, tehát kolléganőkkel, bárkivel, tehát hogyha... A verés az hogy kell elképzelni? Tehát mi történt? Volt egy pár év, amíg csak ordibált, zsarolt, fenyegetőzött, lelki terrorral próbált téged nyomasztani, hogy ha elmész ide, ha elmész oda. Mikor vert meg először, és az hogy történt? Hát az egy olyan dolog volt, hogy meg voltunk hívva egy programra, amit utolsó pillanatban mondott vissza, amikor már teljesen lemondhatatlan volt. Én elmentem, megmondtam, hogy el fogok menni, sőt, ő küldött, hogy menjek, és amikor hazajöttem, már úgy volt formálva, tehát úgy formálják ezeket a dolgokat, hogy ebből ő jöjjön ki győztesen. Semmi probléma, úgymond, ott nem történt ezen a programon, és az nem tetszett neki, ott volt az első verés. Na most ezek után vannak olyan dolgok, amikor már annyira követelőzik, hogy vegyél föl hitelt, és sok férfi itt megy bele abba, hogy hiteleket vesznek föl, és elúszik. Jó, oké, persze, ebben igazán, csak most maga a verés konkrétan, hogy az, mit te hazamentél és megpofozod? Egy idő után nem, és amikor azt mondod neki, hogy nem, akkor elveszti a fét, és akkor támad. De hogy történt nátok az első eset? Így van, tehát maga a verés hazament, és lekevert egy pofont, hátba vert, neked ugrott? Hát inkább rugott, nekem ugrott, és már rugva. De mit csináltál? Lefogtad, vagy visszaütöttél? Hát lefogtam, hogy hát ezt nem kéne. Tehát a visszaütés az nem az nem opció, nyilván, persze. Sose jó. Persze. Egyszer belekeveredtem egy visszaütésbe, már jóval később, és abból is éjöttem ki. Mert ezek az emberek ezután, tehát nálunk válás lett belőle, és utána nyernek mindent. Tehát te nem tudod azt mondani, hogy nem. Egy bíróságon sehol nem tudod azt mondani, hogy joggal ütöttél vissza, hát nem is lehet azt megindokolni. Persze, hányszor vert meg? Hányszor történt ez meg? Ez 3 alkalom volt. 3 alkalommal megvert. Aha. Így van. Milyen testalkatú a volt feleséged? Egy vékony, tehát egy ilyen vékony alkatú, de ilyen szálkásabb. Nem azt mondom, hogy biztos, de egy ilyen 50-60 kiló? 60 körül. Aha. 60. És elmesélted a barátoknak, vagy mondtad, hogy téged vernek otthon? Persze. Utána, amiután kijöttem a kapcsolatból, ők látták, hogy nincsen, vagy valami probléma van, tehát ezt látta a család is, barátok is, de senki nem szólt bele.
és nem is mert vele szólni, meg nem tudta, hogy úgy mi a viszony, milyen a viszonyunk. Tehát mindenki távol tartja magát attól, hogy beleszóljon, hogy ezt nem kéne nekem csinálni. Uh-huh. Megvárták, meg hozzásegítettek, hogy én rájöjjek erre. De közvetve, vagy közvetlenül nem mondott senki semmit. Aha, tehát nem mondták el, ezt nyilván neked kellett eldönteni. Ezzel az egészen neki az volt a célja, hogy téged birtokoljon, és csak ő egyedül? Igen, hát gondolom, igen. Tehát nem tudom, tehát hogy maximálisan kihasználjon, neki jó volt akkor ez a helyzet, és hát gondolom ez lehetett benne, tehát. És kiléptél már a kapcsolatból? Igen. És mennyi ideig tartott maga a verés? Tehát megvert egyszer, aztán egy hónapban még egyszer, vagy ez akár egy éven keresztül ment, úgyhogy háromszor? Hát egy ez év... egy éven keresztül egy ment, ez a három alkalom, ezt körülbelül egy ilyen évre lehet mondani. Aha. Hát ez kemény. Ezért ez kemény élethelyzet. Igen, és vannak, akik hosszú évekig vannak ebben. És az a baj, hogy utána is folytatódik, akkor már nem veréssel, hanem ilyen lelki dolgok. Hát az általában ezt mondtam, igen, az együtt jár a kettő, tehát, hogy aki ilyen típusú személyiség, az nem csak fizikai terrort nyom, hanem közben egy nagyon erős lelki terrort is. Köszi, hogy elmondtad, Péter. Én is köszönöm, és jó, hogy foglalkoztatok ebben a dologgal, tényleg örülök neki. Ciao, köszönjük, hello. Nagyon sok SMS jön, a hallgató a műsort írja, egy hallgató, tapasztalatok szerint a bántalmazó család nem a nagy darab maszkulin nők bántalmazzák a párjukat, sőt a ne bánts virág 50 kilós hisztisek erőszakoskodnak, akik úgy egyébként előadják az elesettet. És persze a férfi nem üt vissza. A nőnek nincs más eszköze, hiszen verbálisan nem elég érett. És egy bíróságon képzeld el, betipeg az 50 kilós, aki elsírja a bánatát, közben egyébként otthon veri a put. Ez egyébként így, most annélkül, hogy elolvastam volna az összes SMS-t, szerintem ez egy általános jellemző, hogy a férfi sehol nem üt vissza. Mert szerintem abban a pillanatban ez a dolog már, ahogy kiegyenlítődik, onnantól kezdve hát, maga nem, a szituáció nem, csinálni. Nem, igen. A férfiak nem ütnek vissza, és igen. A nők ezzel élnek vissza, az ilyen típusú nők. Egyszer verte meg a volt férjemet, amikor már nagyon sokat szor jött haza részegen, másnap reggel azt mondta, úgy érzi magát, mint akit összevertek. Persze nem emlékezett. Fiammal tartsakban, a feleségem azért tud terrorizálni néha fizikailag is. Az első férje verte, én nem bántottam, engem büntet, ha elmennék, nem láthatnám a gyermeket. Ez milyen durva, hogy benne van ugye egy kapcsolatban, igen. Hogy fizikailag is bántalmazva van, csak ugye zsarolják a gyerekkel. Anyukám 150 centével néha simán felkente édesapámat a beépített szekrényre. Írja nekünk Zsú. Az anyát fölkeni az apádat a szekrényre, azért az kemény. Nem? A szomszédom fülét letépte a felesége, és úgy megverte, hogy elvitte a mentő. Jézusom. Hogy ugye, hogy azért igaza van ennek a szervezetnek, akik azt mondják, hogy a családon belüli erőszak 40%-át bármilyen fura, de a férfiak szenvedik el. Hát ha ilyen sztorikat hallasz, akkor ez abszolút ijetővé válik. A barátnőm megverte a férjét nyújtófával több mint 20 év házasság után, a csaj 40 kiló, a férj 100. Ott is el kellett valaminek szakadni 20 év menyecske, után. Menyecske kergett téged egy ilyen kis heveleségecskén, hogy jön egy kis nyújtófával, nem? A szomszéd az, hogy az egész családot tartotta a rettegésben, a férjét is sokszor verte, szörnyű, írja Marian. Nekem a szomszédom 70 kiló, rendszeresen veri a 130 kilós hentes feleségét, írja Robó. Hentes férjét, nem? Hentes férjét, bocsánat, így van, hentes férjét, igen. Igen. Jó, most apró részleteken fennek. Jó, csak hogy tisztán lássunk, csak azért kérdeztem. Igen, a felesége veri a férjét. Ebben a 40%-ban a verbális erőszak is benne van, írja Kazi. Ez biztos, hogy így van, persze, tehát itt nem csak fizikai bántalmazásról kell beszélni. Hát, ahogy az előbb a hallgató elmondta, hogy ugye azzal kezdődött, hogy ment a szurkapiszka, és utána az fordult át fizikai bántalomban. Igen. Engem rendszeresen megüt, megver az asszony, mert nem mondom el, hogy láttam-e jó nőt. Ez hogy zegy? Láttál jó nőt? Nem. Az ugyan, biztos, hogy láttál. Igen, láttál jól? Azt mondod, hogy láttál, akkor meg azért. Mindenképpen azért, ez a tudod, ez a varajta csapka nincs rajta, csak mindenképpen megvernek. Mit tegyek? Szeretem, visszaütni nem fogok. Két havonta egy szemüveg, mínusz 120 kiló vagyok, az asszony 53, írja Zoli. Hogy? Hát, hogy jutsz el idáig? Mind anya-gyerek kapcsolat. Tehát ez mind a gyerekkora vezető. De a férfi miatt, vissza. Vagy az... Mind a, tehát amit te a kapcsolatodban eltűrsz, hagysz, az mind oda vezethető vissza, hogy te hogy szocializálódtál, minden ott, minden az anya-apa gyerek kapcsolatban. A fiút verte az anyukája, nem biztos, nem biztos. Lelkileg, oké, okay, és a nőt, ott is mi történt a igen, nővel? Mi történt a nőnél, aki verekszik? Ő meg olyan mintát kapott nyilván. Aha, tehát, hogy tehát ott aput vertük. Vagy olyan mintát látott, vagy úgy nevelték, minden kemény. Oda vezethető vissza. Mert azért ez két ember kell. Hát hogy nem? Igen. Persze. De célszerű egyébként az első kérdés után, már az ismerős kérdés után rögtön letenni azt a szemüveget. Láttál jó nőt? Egy pillanat? Pillanat, leveszem a szemüveget. Gyerekek, döbbenet egyébként.
Nálunk a házi orvosunkat szokta megverni a felesége. Volt olyan, hogy 2 napig nem volt rendelés. Anita vagyok. Kimaradt rendelés, elmaradt. Verés miatt a rendelés. Gondold el. Tehát, hogy az ember mosolyog, mert hülyén hangzik tényleg, hogy egy házi orvost megver a felesége. Ezért valakit úgy összevernek férfiként, hogy 2 napig nincs rendelés, nem? Nagyon hogy durva. Azért ez mennyire kemény? És jó, hát ehhez egy pasi is kell, aki nyilván ezt hagyja, tehát aki tényleg ennyire töketlen, hogy ezt nem tudja megakadályozni valahogy, nem azt mondom, hogy visszajutni, de vagy nem lép ki, vagy nem csinál valamit, azért ez kell egy áldozat is, tehát itt mindig 2 emberen múlik ez a dolog. De nem lehet, hogy csak átveszik otthon az alapokat, a 8 napon innen, meg túlgyógyuló sérülések. Na mutatom. Érdekes. Szereti vagy fél a férfi? Szereti az asszonyt, vagy fél tőle? Hát, és sokszor ez a, tudod, ez a miért sírsz nyuszika, mert megerőszakoltak a folyóparton, és ma megint oda megyek típus. Ezt most komolyan mondom, tehát van az az áldozat, aki nyilván azért ebben úgy van benne, hogy közben nem akar, de mégis azért ezt ő eltűri, van, aki normálisnak veszi, van, aki fél visszalépni, van, akit lelkileg zsarolnak. Hát ez egy sok összetevős dolog. Meg a külvilág reakció is nagyon sokat számít, hogy mit fognak szólni hozzá az emberek, mit szól hozzá a család, mit szólnak hozzá a barátok. Szerintem általában egyébként ezt sokan nem is tudják. Tehát, hogy ez egy ilyen 4 fal között zajlik, nem is mered mondani, nem is akarod elmondani. Na igen, csak feltől, hogy kiderül, hogy ők otthon, hát hogy élnek. Van, igen. Uh-huh. Na jól van, köszönjük szépen az SMS-eket. Hát azt hittem, kevesebb fog jönni, de rengeteg férfit vernek. Azért a magyar háztartásokban is. Jó, vidámabb témával megyünk tovább, valakivel 3-as ugrás játszunk már is. 3-as ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Hagyjátok abba, a feleségem azt fogja gondolni, én panaszkodtam. Halló, jó reggel! Hello, sziasztok! Dávid, hello Dávid, jó reggel! Igen, igen. Dávid, honnan hívsz minket? Pestről, 11. kerületből. Pestről! Azt a mindenit! Van egy csomó ajándékod már most, többek között egy Sony ajándékcsomag, és még rengeteg minden, amit majd meg tudsz hallgatni. Jó? Ó, na jó, köszönöm szépen! Mit csinálsz, dolgozol már? Nem, némi tanulok. Mit tanulsz? Tanárképző főiskolára járok. Milyen képző? Tanár. Képző. És mi a szak? Hát magyar történelem majd. Ó, egyszer csak. Ilyen szép, hogy valaki ebben még lát perspektívát. Nem? Hát családban is volt tanár, és igazán bohatott ránk ez a dolog, de... Tehát nem azért vagy itt, mert máshova nem vettek föl. Igen. Jó, na azért. Nagyobb lenne a baj, ha mondjuk a faterod inszeminátor lett volna. Hát biztos. Nem, engem nem is vertek, úgyhogy én magamtól jön kezdődés. Jól van, Dávid. Oké, milyenek a kérdések, Jani? Egy magyar töri szakosnak. Ó, így szól az első kérdés nyakba akasztóját. Mi volt Olaszország hivatalos fizetőeszköze az euró bevezetése előtt? Lira. Így van. Így van. Mehetünk tovább? Igen. Így szól a második kérdés dedikált Egér Alett. Mi a nátrium hidrogén karbonát hétköznapi neve? Szodabikarbonát. Ennyi. A situ igazi. Atya, úristen. Atya, úr Jézus. Mehetünk tovább? Próbáljuk meg persze. Ezért érdemes tanulni. Ajaj, ez nagyon nehéz. Ez nagyon nehéz. Szerintem ezt nincs ember, aki tudja. De. De, hogy nincs. Akkor álljunk meg. Jani például. Ezt, gyerekek, a Janin kívül, aki ezt nekem most megmondja fejből. Hát, én megállni, komolyan mondom, ez egy nehéz kérdés, mert hogy ez szerintem, tehát ezt így fejből bemondani... Azt lehet tudni, mivel kapcsolatos? Milyen témakör? Hát nem, tudom, nem. Meg, de tudhatod, csak nem tudom megmondani. Mi a témakör, Jani? Hegymászás. Jó, hát jó, én vagyok, hogy földrajz, biológia, tudom, az 5 nagy témakörből próbáltam választani. Jó, igaza vagy ennek, hegymászás, így van. Hegymászás. Hát próbáljuk meg, ezt próbáljuk meg, így szól a harmadik kérdés dedikált Morning Show óráért. Hány magyar állampolgár járt eddig a föld legmagasabb pontján? Hát számoljál. Hát a legmagasabb pontján még egy sem. Hát dehogy nem. Nem igaz. Hát akkor nem kérdeznénk, ugye? De szerintem ez tényleg egy nehéz kérdés. Ez fejből, aki megmondja, az vagy hegymászó, vagy ez a hobbija. Csomolunk már volt a másik. Vagy voltak, igen. Sőt, már el is árultuk, hogy ugye igen, voltak. Tehát nem egy a helyes. Figyelj, itt az van, hogy mondasz egy számot, aztán bejön, szerintem én mondtam, hogy ez egy nehéz kérdés, bejön, nem. 4. Tehát a harmadik kérdés az egy nehéz. Mondjad? 4. Á, nem. Nem. 4-szer voltak, de 3-an. Erő Zsolt, ugyan Anita és Jelinek Attila. Ők voltak. Ők fönn voltak a csúcson? Így van. Szerintem bizony. Palackosan, ugye oxigénpalackkal, de hát az nem csökkent semmit az értéke. Így van, ráadásul ugyanannyit a 2-szer. Akkor az 4, akkor jó volt a válasz. Ezt is mondtam egyébként. Gratulálok nekik utólag is. Jó, bumozzunk egyet hát, ha jó, indulnak az ajándékcsomagok. Figyelj, elindítottuk a szoftvert, Tiki, Taki. BOOM! Ajj, szép! Jó,
Jelez a szoftver! Nekem is! De jó, köszönöm szépen! A minden itt neki. Én már nem hittem benne pedig. Én se nagyon. Izgalmas volt. A mindenségét köszönöm nem maradt. Ahogy a röppáját néztem, még bármi lehetett volna. Volt a repeszekből, még mi is kaptunk. Dávid, van egy ajándékcsomagod. Köszönöm. Ügyes voltál, nem sokon múl, de adott a szoftver, mert ilyen jó szint. Aztán. Tök jó, köszönöm szépen. Köszi a játékot, küldjük neked dedikálva a Morning Show-s ajándékcsomagot, jó? Rendben, köszi szépen. Ciao. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Hát milyen rendes ez a szoftver. Hát, olyan régen van. Mondjuk szép indítás volt. Hogy be? Így van. Nagyon szépen. Micsoda lövés volt. Már olyan bummozott, hogy az már nagyon bummozott. Gyerekek, kedv van! Az már nem hétfő. Ez már nem hétfő. Az nem, és még nem is szerda. Nem is szerda, mert ha szerda lenne, viszont már kiindulnénk a Kompon a Balatonnál, érted? Végigforgolottam tegnap az egész estét. Hogy vajon milyen témát hoz? Vajon mi böki majd a csőrét? Hogy jön-e, ugye nem lesz beteg, ugye nem marad el, ugye megint találkozunk. Sajnos nem. Kedv van, ez pedig azt jelenti, hogy érkezik hozzánk Kassa TV, vele folytatjuk a hírek után. 9 óra múlt 12 perce, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Drága Morning Show hallgatók, itt vagyunk, és mondjuk, hogy holnap Siófokon leszünk 6 óra 10 perckor, méghozzá a Krúdi sétány 2, Bahart Bilgo on. Ugye? Ez így, a jelmondat. Így van. Igen, vagy így van. Shane Bahart. Nem tudjuk, ti mivel jöttök. Hát ez olyan. Igen, nem tudjuk, érkezésünk fakultatív, kihajóval, kiautóval, kitevehátor, hárman ott találkozunk majd, és öleljük meg egymást nagyon a siófoki Bahart Krúdi sétány 2 alatt, mert hogy te innen, te koncertről, én moziból, hajnalban, mit tudom én, de hogy majd jövünk. Ott leszünk, 6 óra 10-kor várjuk azokat, akik szeretnének velünk együtt hajókázni, beleúszni a nagy totálba, a bokkába, és beintegetni Pakmannak, valamint ugye egy Hooligans koncertet megnézni egy Kompon, ami egy exkluzív koncert a Balaton vízén, még soha nem zenélt a Hooligans. Hát soha. Ez egy nagy dolog. Onnan indulunk majd 6 óra 10-kor, 9 órakor érkezünk meg Tihanyba, onnan mi tovább gördülünk a kamionnal az Alsóörsi Harley Fesztiválra, visszajutás pedig Magor gyorshajó, Tünde nosztalgia hajó és Széchenyi Kompa Szántódi révhez. Itt illetve visszamenni. Fakultatív balatonátusz. Így van, ha valaki szeretne, jó? Úgyhogy gyertek oda reggel. Nem tudjuk azt ígérni, hogy mindenki fölfér, tehát érdemes ezt belekalkulálni, hogy ne legyen ott lincs hangulat, hogy lehet, hogy benne van, hogy már mire ti oda jöttök, már ott vannak sokan, de egy próbát megér, hogy együtt utazzatok velünk. Hova mentek? Én vagyok a kapitány! Nem fél már. Jó, lehet, egy kicsit többen leszünk, akkor ne legyen ott anyád, anyád Tibi, anyád Jani, szeretlek Balázs, hogy ne legyen ilyen. Hanem tehát méltósággal bírjuk. Igen, de mindenére Jani a felelős. Kame Jani, köcsög! Feli! Köcsög, mert a nem például be! Balázs, szia, hello! Nem baj, hogy nem fértem, hogy Balázs szeretnád! Te kis hülye! De hogy bele kell kalkulálni, lehet, hogy nem mindenki ér föl. Jó, ez lesz tehát szerdán, várunk mindenkit szeretettel, gyertek. Csütörtök pedig Sárvári Gyógy és Wellness Fürdő. Vagy ahogy ti is hallottátok már máshol, Sárvári Gyógy és Wellness Fürdő. Így van, ott leszünk. Fél tízig ingyenes a bejutás, ugye? Ugye? Így van. Illetve pontosabban 10.30-ig, fél 11-ig, és utána majd... Azt hittem, hogy ma egy kis bizniszt kitaláltál valamit, hogy akkor ott kezdve. Az utolsó egy órát beszélünk. Nem rosszul mondtuk, fél tíztől már zsebbe. Igen? Na jó, hát akkor ez... Sárvány. Termál kristály. Na és a néni csúszik a korlátom. Szóval fél 11-ig ingyen tudtok majd bejönni velünk fürdőzni az egész család, aztán vagy kimentek, ahogy mi, vagy benn maradtok, de onnan már fizetős. Ugye? Vagy ahogy másképp mondják, fizetős. Na, kedv van, ez pedig azt jelenti, hogy megjött hozzánk Kassa Tibi. Ha bazi nagy jacuzziban nem találod, hol vagyok, keresd az ágyban, ahol szintén rohadt jó vagyok. Ha meghalnék, lesz bőven, amit majd rád hagyok. Ha nem mondtam volna még, rohadt nagy sztár vagyok. A szerénységem a legféltettebb kincsem. Hibáim keresem, de mit csináljak, hogyha nincsen? Már óviban verset írtam egy taknyos sepire. Higgyétek el, lennék szerény, ha volna mire. Hey!
kakakasza TV, kakasza TV. Hú, kakakasza TV, kakasza TV. Oh! Tibi! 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 Kakasza TV, kakasza TV. Ba, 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 ba. Atya Isten, hát tényleg... ez már a személyi kultusznak a nem tudom milyen. Tehát, most hogy így hova tovább? Ha a bazi nagy jacuzzinban nem találod, hol vagyok, keres az ágyban, ahol szintén rohadt jó vagyok. Hát most figyelj, csak az igazság. Csak az igazság. Ki azért, hol azért... vagyok én ehhez képest? Egy szerény visszafogott hétköznapi srác vagyok. De komolyan mondom. Ki az a Fidel Castro? De tényleg, komolyan. Jó, de mondtam is egyébként, hogy lennék én szerény, ha volna mire, vagy hogy másképpen szoktam fogalmazni, voltam én egy napig szerény, de mit csináljak, ha nekem nem áll jól? Ennyi. Nem? Vannak emberek, akiknek ez nem áll jól. Egészen nem az én műfajom, de egy picit visszautaljak egyébként a retro napotokra, az kimaradt egyébként erről a bahartos hajózásról, az a jobb a heart, jobb a soul. Figyelj, ez az új szignálod most, hogy szokjunk hozzá, vagy dobjuk el? Ne dobjátok, hát igazából azért hoztam, hogy megszavazzuk. Én azt gondolom, hogy van benne perspektíva, szerintem kell a végére egy kis dobocska, hogy a vége belóduljon. Én az előzőt azért szerettem kicsit jobban, mert az ilyen rockis, hype-olós, kicsit olyan felvezetősebb volt, de megszokható. Figyelj. Ebben nincs az a nagy hype. Verbális hype benne van, de hogy nem rázott ki a hideg. Stadion van mögötte, nem hallottad? Őrjönge stadion, miközben arról beszélek, hogyha bazin a jacuzzinban nem talált, hol vagyok. Tehát, hogy szerintem ez nagyon menő, mert tényleg neked egyébként a szerénység nem is állnak tényleg jól, mert az emberek azt mondják, hogy csak megjátszod magad. Igen. És abszolút nácik már szeretik is hallgatók. Tibi, fantasztikus volt a hétvégi buli, Tisza Telken. Nem is voltam Tiszatelken. Tiszatelken, nem? Nem voltál Tiszatelken? Békés Csaba Kecskemét. Olyan vagy, mint az Irigy Hornai Mirigy, egyszerre három felé mentek? Így van, a bátyám imitál engem. Előre rakja az alsó pityét, és elkezd énekelni hulló csillagot. Így van. De marami jó bulik vannak egyébként. Például csak azért most, ha már a szerénységről beszélünk, innen is egyébként rögtön egy bulira megyek egyébként. Na, tehát, hogy beteg lett a Vastag Csabi állítólag, és egy bulit átoltak rá. De nem akarom még itt azért elkapkodni, van egy fölvezetés, amit szeretnék veletek egy picit megosztani, mert múltkor nem adtátok meg, amikor harcoltam a kanszúnyoggal, emlékeztek? Hát be tudtam megadni. Nyilván, mert igazunk volt. De azt el kell mondjam, hogy azóta továbbra is harcolok, most a múltkor konkrétan az autómat akarta ellopni egy kanszúnyog, ez tegnap reggel volt, nyitom ki az ajtót, és ebből kicsit össze is gyűjtöttem, mert ilyen háztartási baleset lett a kanszúnyoggal lefolytott harcomból, és csináltam nektek egy ilyen top 5-ös listát, hogy mik a legidiótább otthon elszenvedhető balesetek, most a kanszúnyogos dolog kapcsán. Félig nyitott ki az ajtaját a kocsinnak, próbálsz beszállni nagyon gyorsan, hogy ne tudjon beelőzni a kanszúnyog. Igen. És nagyon nyomorultan teligázon neki mész a kocsi ajtónak a sarkának. Megvan az érzés. Hova mész? Ja, hogy kinyitod az ajtót, igen. Azt hitted, hogy kivágtad, visszacsukódik félig, és a sarkának vállal teligőzzel. Megvan az a finom néma pillanat? Megvan? Én be tudok szállni a kocsimba, csak mondom. Jó, te meg a fejed vágod be. Nem? Az nem tudatos. Jó, összegyűjtöttem egyiket egy ilyen top 5-ös rakunk közül, mik az otthon elszenvedhető legidiótább balesetek. Egy jó, hát jó, most azt mondom, hogy nagyon jó ízűen falatozó, egy jó faás, jó reggeli, és nagyon-nagyon teligázva szétharapod a nyelvedet. Az tipikus. Finom? Az nagyon. Vagy az ínyedre, az arc izmodott belülről szétharapod. Főleg, hogyha nagyon flamos vagy, és így szint a saffalák elkezdett. Azt mondom, nem? Úristen, borzasztó. És akkor ugye egy percre, ha? És akkor mi a következő? Még egyszer ráharapsz ugyanarra. Az már aztán mindennek az alja. Az borzalmas. Egy jó ágysarkának szétrugás a kislábújjal. Az igen. Ágysarok, küszöbb. Küszöbb nagy lábúja, de átsark a kis lábúja. Ja, tipikus, abszolút. Új, és az hogy tud fájni? Nem, és olyankor azért ott állsz. Jössz ki frissen lezuhanyozva a fürdőszobából, megbotlasz és belakadsz az Andiba. Jó, alá lépni lépcsőfoknak, ez Balázs, te érzed egyébként. Hogy lecsúszik a sarkad a lépcsőfokon, és egy telibe lehúzod a vádidat, és belepusztulsz, úgy fáj. Akkor három lépcsőfokot zuhantam egy laptoppal a kezemben. Akkor átestem, hogy ott maradtam a földön. De a laptop nem bírtam fölállni. Tessék? De a laptopot megmentett. Láttam magam a levegőben, ahogy repülök. Képzeld el, olyan élményem volt, hogy eszembe jutott, hogy úristen, most repülök. Nem sérület, az életem van benne. A könyvem, az új könyvem. Igen. Akkor már az előszó kész.
Akkor átestem, hogy amikor tudod, van időd azon gondolkozni, hogy jé, de érdekes, fent vagyok a levegőben. Ez nagyon rossz lesz, és a következő pillanatban becsapódtam. És ott feküdtem még egy fél percet, egyedül voltam otthon, zokniba jöttem le a lépcső, én nyomorult, nem zokni, tehát már maga a szó. És kicsúszott a harmadik fokra a lábam, a márványon. Megcsúsztam. És, de az arany porol? Az arany porol? Hülyék, nem. Így bólogattok, hogy a márványon. De nem Nem, az előtted hol mentek a szolgák a rózsaszirmokkal, nem mentek? Nem jöttek. Akkor azért. Na mindegy, és így megcsúsztam, és levegőbe repültem. Akkor hát, és tudom, hogy érzed, hogy nyomorult vagy. És leesel, és ott maradsz. Ha megszédült el a tömjészaktól, az arany és az aranytól. Elvakított a gyémánt betét a nappaliból, tudod. Igen, úgy szörnyű volt. Na mindegy, szóval ezt adom. Jó, igazából csak egy picit akartam, hogy legyetek velem, én mondom itt a kanszonyoga. De mi nem ötöt mondtál? Ja, de van egy csomó még, csak azt éreztem, hogy... Ja, meg kettőnél megálltunk. Volt a kocsiajtó, volt a nyelvelharapás, az ice sarkának szétrugása, leesés a lépcsőről, és akkor legyen mondjuk egy utolsó. Az nálatok van, nekem még nincsen gyerekem, legalábbis remélem, hogy nincsen. Gyerekjátékán egy ilyen telibet taposott legó, teletaposott legó, tap középpen, finoman. Nagyon azt adom, abszolút adom. Szóval azért veszélyes. Ez már a csörbökés? Mert akkor készülök. Te hülye vagy, ez a téma volt. Nem, ez az, ami ma reggel böki a csőröm. Ami böki a csőrömet. Egy rovat a Morning Show-ban, ahol felszínre kerülnek azok a dolgok, amik leginkább irritálják hallgatóinkat. Mint például... Kasza Tibi. Jó, és esetleg valami más? Nem Kasza Tibi. Ami böki a csőrömet. Egy rovat azoknak, akiket Kasza Tibin kívül valami más is idegesít. Ami böki a csőrömet. Mert higgyétek el, nincs, amiben ne tudnánk beleverni a csúfot. Nem beszéltünk róla, pedig ezek erre érzékenyek szoktatok egyébként lenni. Na. Hát tegnap is már Osváth Andival. Sehol egy zajos ünneplés. Aha, gyerekek. Nem hiszi el. Hát, igen, tudod, mi? Az annyira műcsók nem volt. Hogy azért, mert el voltam fordulva? Aha. Tehát arra tippelsz, hogy nem volt egy kis átlefegyelés okosban? Nem, biztos, hogy nem. Én láttam, én nem téged irigyeltelek, hanem őt sajnáltam. Te szemét láda. Nézzétek, úriember erről nem beszél, úgyhogy én mondhatom. Hihetetlen, tehát az a technika. Komolyan. Olyan intim pillanatunk volt ott. És nagyon át akartad dugni a nyelvedet a kezén. Nagyon-nagyon meg akartam nyalni az állát. Nagyon meg akartam nyalni az állát. Jól puszil. Hihetetlen. De nem, de ez sokkal több volt. Ez már hitvesi. Aha. Komolyan, olyan elköteleződés volt az egészben, érted? Tehát egy pillanatra, mint ezek a bodobácsok, hogy mik ragadnak össze. A bodobácsok ragadnak össze. Olyan, igen. Volt egy pillanat, amikor konkrétan két szerkesztő húzott minket szét, érted? Mert összetapadtunk. Uh-huh. Összevákumozott. Csak ő az ellenkezőjelenben nézett arccal, nem is menekült. Na, hogy most igazából a múltkor egy picit szigorúak voltatok velem, és emiatt egy picit szorongtam is, mert ugye a végén az volt az értékelésben, hogy ezt a nyárfa pőszmözt, ezt senki nem szereti, ugye? De nem adjuk. Senki nem szereti, de ehhez képest kettesre kaptam meg. Ezt egy kicsikét úgy éreztem, hogy itt keményen voltam fogva, úgyhogy most egy picit azt érzem, hogy most elengedőbbek lesztek, vagy megengedőbbek. Na. De ez jó célban, fiam, azóta egyébként bármire, mindig ezt mondjuk, bármi történik otthon, bármi probléma van, biztos, hogy nyárfa pőszmözt. Komolyan ezt toljuk. Nyárfa pőszmösz. Hogy most egy másik, egy tök életszerű szituációról akarok veletek beszélni. Szóval egyre kevesebb helyen van most már normál papírkéztörlő. Nálatok még azt hiszem, egyébként van itt a WC-ben vagy a mosdóban, de egyre kevesebb helyen van most már normál papírkéztörlő, hanem mindenütt ezek a szemét ilyen befúvós izék vannak. Van az, amiben lefel kell lógatni a kezedet, egy ilyen, nem tudom, ilyen... Vigyél innen, mi is innen hordjuk. Lopok innen. De, vagy alátartani ilyen MiG-21-es izéknek, ilyen, nem tudom, ilyen kis ilyen befúvóknak, és a legtöbbször ráadásul ezeket a csap mellé teszik, hogy még ráadásul, hogyha éppen mossa valaki kezét, oda se tudsz férni, és általában mondjuk egy 10 csaphoz van mondjuk 2 ilyen kifúvó valami, hogy biztosan, de darabig sorba állsz, aztán megtörlöd a gatyádba, és nem véletlen van rajtad. De én ráadásul szeretem is azt az érzést, hogy törlöm a kezemet. Tehát nekem ez, hogy fújogatod ott meleg levegővel, ez nem is az az érzés, mint amikor egyszer normálisan megtörlöd. Tehát, rohadtul nem adom. Ezt már most mondom. Vagy. Hát nekem ez a bedugós, tudjátok, szerintem van ez a annyira high-tech, 2 másodperc alatt megszárad a kezed, iszonyatosan bejön nekem, marhára tetszik, hogy nem kell papírba törölgetni, főleg azért nem, mert az embereknek a nagy része, nem tudom, megfigyeltétek-e, egy beledob 20 darabot, azzal meg is telik, senki nem nyomja le, utána már potyog le mellé, az egész egy halom dzsuba. Viszont ezek a készszárítók és ezek a modernek, amivel beledugod, és
Ennyi az egész gyakorlatilag. Hogy csinál? Ha figyelj, kicsi elmentes övezet. Abba ott lötyög a koszos ilyen csaplé, ilyen lefolyt, félig megmosott kezéről a lefolyt gusztusmányos csaplé hozzá. Ott, de nem ember. Az, de miközben a forró levegő fújja, az közben szépen ott párolog el, az megy rád. Én hozzányúltam. Én Bécsben láttam először egy bécsi WC-ben ilyen kézzelugós, és én a papírt kerestem, mert én nem ismertem ezt így betudni. És megijedtél, hogy miek ezek az osztrákok, ez a radiátor, hogy mi? Elkezd, akkor jöttem rá, hogy ez egy ilyen kézmeleg. Zseniális. Én nem ismertem, csak ezt a megnyomod, és akkor alá teszed a kezed, ezt a berakósat így. Én nem tudtam, én abban papírt kerestem, mennyire profi vagyok. Igen, hol lehet? A balkáni fiú megérkezett Bécsbe, a világvárosba állítani már. Adj már papírt. Szörnyű volt. Én továbbra is fenntartom, tehát most jöhettek rám, elfogadom, ha nem adjátok. Tudod, meg. Mi az idegesítő? Nekem hiányzik az, hogy nem tudom megtörölni a kezemet, ezért én ezeket a fújókat nem szeretem, kiszárítja a kezedet egyébként, nem írom, hanem a metrosexuális bátyám, hogy által kiszárítja a finom bőrt. és a másik az, hogy én ilyenkor állok a sorba, és elindulok kifele, és én általában azt csinálom, hogy fújkálom a kezemet szájjal, és utána szépen úgy alibizek kifele, mintha megigazítanám a hajamat, és megtörlöm a hajamat. Vagy az előtted állóban. Vagy ezt én akkor tudnám adni, ha azt mondtad volna, hogy a kézszárító, mert egyébként például az böki a csörmet, hogy amikor a kézszárítót annyira teleteszik papírral, az megvan, hogy tudod, hogy van benne, de nem tudod kihúzni. Igen. Alul, mert annyira meg van terhelve, hogy nem jön ki. És úgy tudod csak kihúzni, hogy egy ilyen fél kilós köteget így kihúzol. Tök nagy pazarlás, tele lesz a kuka, mert annyira megtömik föntről. Az miért jó? Tök jó. Miért nem teszem bele kevesebbet, hogy alul ki tud húzni? Nálunk is mindig így csinálják. Úgy megtömik, hogy nem tudod alul kihúzni. De van benne papír. Beszakad a fele. És beszakad a fele, mert a súlytól ugye nem tudod kihúzni. Ez tök jogos. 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 Látod, ha én hoznám ezt a rovatot? Jogos, hogy ez bökélcső. De ahogy a Tibi hozzá, nem jogos. Na várj, de megadjuk ezt. Nem az, hogy ezt akkor megadnád, amit mondtál? Nagyon. Legyen ez. Már adom is. Így van. Melyik a legjobb? Az egyes a legjobb? Egyes. Egyes szintű, abszolút indokolatlan. Köszönöm. Jó, nem. Viszont az egészen. Hármas szintű, abszolút indokolt csörbökés. Na. Mindannyian fejet hajtunk nagyságodért. Tibi, a király. Jól van, na. Ebben nem beszéltek bele, ez mindig jó hallani. És ez jó, hogyha hallgatók is hallják, nem, hogy ti így vélekedtek erről. Ez abszolút jó. Remélhetőleg nem tudják, hogy ezeket én gyártottam, ugye? Tehát, hogy hogy elmondtuk. Tibi a király. De nem azért húztam az időt ezzel a nyilvánvalóan jogos csörbökéssel és az azt megelőző otthoni balesetekkel, mert nincsen most valami nagyon aktuális magvasat alsó. Dehogy nem. 9:30 lesz, 2 perc múlva kicsit, azt hittem, hogy nincs témád. De van! Egy óvodai ballagás sztoria ütötte meg. Elballagtál? Igen. Gratulálok. Hova tovább, estibe, vagy mi lesz a kövi? Elballagott egy kisgyerek valahol vidéken, szándékosan nem mondom, hogy hol, és hát egy kis szerény bulikát rendeztek. Szerény bulikát rendeztek neki. Egy 1200 fős kis összejövetelen ünnepelték meg a kis édes nebuló távozását, és hát fellépőket rendeltek neki. Hát rendeltek először is neki egy 13 méteres hámmert, hogy azért mégsem menjen haza az a szegény gyerek. Hát most gyalog nem, vagy hogy? Hát most az egyszer ballagsz az óvodában. Így van. Csak az volt a furcsa, hogy az óvodához képest 10 méterre laktak. Egy 13 méteres hammer, általában 1200-an voltak, egy 2000 fős faluban egyébként, tehát ez a finom színezés a dolognak. Rendeltek egy-két föllépőt is, hogy mégse legyen az, hogy ez úgy magányosan telik a délután. A kis grofó volt ott, az egyébként nekem úgy nem annyira áll közel, azt tudjátok? Igen, kis grofó, nagy grofó, igen. Kis grofó, melyik vannak. Azért még megrendelték a Gáspár Latit mellé, hogy legyen egy kis popzene. Én ma azért még Iron Maidenre megyek, de majd messzi távolban talán ők is. Tehát, hogy Gáspár Latit megrendelték rá, állítólag kapott a gyerek valami szabad szemmel jól látható mennyiségű aranyat, hogy azért mégis ez emlékezetes legyen, illetőleg állítólag rebesgették, hogy kap házat is. Hát legyen. Hát most azt addig kiadod, amíg fölnő, az egy csomó pénzt hoz. Na hogy tegyék alá, amit persze. Kell, nem? Hát így dögjön egy kéz egzisztenciával a gyerek. Hát így van. Hát most már lassan vége a tanulmányoknak. Nem viccelj. Hát lassan kirepül a gyerek a fészekből. Nekem tudod, de én rájöttem, mi a bajod, hogy téged nem hívtak meg fellépni. Nem, egyébként nem. Az egyik az egyébként, hogy a Gáspár Laci mellé már nem igaz, hogy nem féltem volna. Tudtam volna adni rá kedvezményt, hogyha a rövidebb műsorban, érted, ami a 10 perces, a 2 dalos. De hogy ez egyik,
Az egyik dolog, hogy ez, ami bökte a csőrömet, hogy én már akkor hogy nem féltem el, érted, ebbe a neves felhozatolba. A másikat meg már nem tudom, hogy hát, most ez jó. Egyébként egy picit a viccet félretéve, most függetlenül attól, hogy ők milyen életstílust élnek, meg hogy ez mi passzol, mi nem passzol, hogy szeretik, hogy nem élni a saját életüket, limuzint rendelni egy óvodás kislánynak, az szerintem egy végtelenül nagy ostobaság. Tehát az a baj, hogy ennek a gyereknek utána már gyakorlatilag semmit nem lehet majd venni, semmit nem lehet majd adni, amit igazán becsülne. Most aknázzák alá a gyereknek az értékrendszerét. Az a baj, most szembe kell, hogy menjek veled, pedig tudod, hogy nem gyakran csinálom, mert nézd meg, ott van például... Térdali módszég, igen. Nem, mert ott van például, most nézzünk csak egy egyszerű példát, ott van például a McAlley Culkin, ugye? Igen. Aki a reszkesetek betörők sztárja volt. Tehát az milyen jóra való rendes nagy felnőtt lett, nem? Abszolút, ugye? Egy jóra való 23 éves bipoláris depresszióban szenvedő heroinista kisfiú. Hát milyen jóra való felnőtt lett szegény? Mintha csak egy dealert hallottam volna. Vagy ott van például, aki szintén. Én ugye ezért fiatal korában elkezdte, puff, szétütött. Jó, nálam még mindig Drew Barrymore a rekord, aki 7 évesen alkoholista volt. Igen. Na azért ahhoz zárkozzál fel, amikor 7 évesen a gyerek, 7 évesen, 9 évesen meg kijött az elvonóról. A Benny most 5. A 2 év múlva már alkoholista lenne. Igen. Jó. Azért jó, de 9 éves korában mindenen túl lenne, utána már normális életet élne, mert Drew Barrymore legalább lábra tudott állni. 7 évesen volt, igen. Alkoholista a gyerek, az... érted? A más még azt, hogy A, B, ezt tanulod, ő már alkoholista volt. Az milyen komoly. De ott jó, van hát például. IT-be, az IT-be, ugye? Hát igen, most gondold el, hogy ő nem Robévit nyomott, még egy Camperi szódába. 7 évesen, azért az nagyon kemény. De ott van például a baromira visszafogott és tök szimpatikus, és szintén egyébként teljesen konzervatív életet élő Lindsay Lohan, nem? Tehát aki szintén ugye nem csúszott szét a tinisztárság után, hogy minden meg volt, nem? Legy Lindsay Lohan. Na őt már nem követem, ő szétcsúszott szintén, ő egy ilyen tini szétesett. Igen, mert többet van bíróságon, mint a bárándiak. Az szép. Hát az összes tinisztárt, ugye most akár egy Britney Spears is, ugye ő is egy konzervatív életfölfogású családanya lett aztán, ugye, a tinisztárságban. Hát ő azért nagyon kapott. Ő ugye Justin Timberlake, amikor még a Mickey Mouse Show-ban 7 évesen még ott táncikált, aztán egyébként azért ott van tehetség, de hát aztán ott volt minden apuci ráját, rányított, barát megerőszakot, de hányatott sorsú gyerekek, Michael Jackson, hát az apja mit csinált velük? Mit csinált? Hát az döbbenet azt elolvasni. De a másik egyébként rájöttem, hogy még mi böki a csőrömet az óvodás ballagás kapcsán. Az, hogy egyébként nekem például a faterom az általános iskolai ballagásomra rendelt valamit állítólag. Az a mai napig jön. Hm. Az valami nagy dolog lehet. Ez akkor, egy nem? Hosszú távú ajándék, tudod? Tehát hogy készülj, bármikor várhatott. Amikor állt isiből elballagtam, ott rendelt nekem valamit, tehát a fatarom mondta, hogy meg van rendelve, és ez a mai napig jön, érted? Tehát, nekem is volt ilyen, hogy 10 évesen elkértek anyukám még egy gitárt. Kölcsön, mert nem volt pénzünk gitára. És mondta a apukám, hogy ha jól viselkedsz, karácsonyra megkapott, 6 évig vártam a gitárt. És így ültem a falon. És már rég elfelejtették, tudod, mert csak jó, majd megkapott, ha jól viselkedsz, sose tudták mit megvenni. Mert egy ilyen... Ha jól viselkedsz, na. Na, 10 évesen egy elektroakusztikus Ibanez gitár volt, ami azért akkor konkrétan megérte egy panellakást, tudod, tehát érni. És mondta apám, hogy jó, majd megkapott, a jól viselkedsz, és 6 évig így mentem be a falát, kerestem, hogy miben. Hát, ha most már rég azt se tudták, milyen gitár, mi mindig így ültem. Hát szerintem... Miért vagy szomorú, Balázska? Hát, mert eltelt 6 év, és még nem kaptam meg az nem szívottak, hogy már abból már mondjuk következtettél volna, hogy azt mondta a faterod, hogy egy elektroakusztikus Ibanezt fogsz kapni. Tehát, hogy érted, már abból már hogy hívják, akkor következtettél arra, hogy hát ebből nem lesz senki, és majd a Pákótól, a Pákó bácsitól elkérjük az egyik gitárját. Ez milyen, mikor 6 évig várod, de hát nem tudtam akkor, hogy egy kisebb középkategóriájú autóára volt akkor. Tehát nem nekem megért semmit, apám, meg is kaptam. De hogyha jó fejek lettek volna a szülők, akkor azt nyomatták volna, hogy vettek volna egy ilyen gitárformájú dobot, és mindig abba kaptad volna a sálat. Igen. Balázskán megjött a gitár, nem, már megint sapka. Na, erígy bevásárolni hozzá 2 kiló krumplit a sapkádba. Ez egyébként megtörtént. Tehát ez ilyen, hogy is jön, persze. Igen, és apám rám járt. Tényleg, és mindig kemény tok lett volna, hogy azt higgyed, hogy drágább gitár. Kemény tok, biztos jó, drága. Sapka, sár, kezdjük. Jó, hát megfázom, persze. Na, de ez is lett volna nyilván a témának a lényege, hogy elkapassuk a gyereket, tehát jó ez, hogy a gyerek mindent megkap, és próbálod neki megadni azt, amit meg tudsz adni, vagy igenis járjuk ki a saját útját. Tehát van a két út, ugye, van a nagyon gazdag szülő, aki azt mondja, hogy mikor meghal, akkor ráhagyja 6 darab macskára a teljes vagyonát, hogy a gyerek járja végig azt az utat, amit neki végig kell járni. Tehát szándékosan nem kap semmit a javakból. Meg van a másik oldal, aki meg mindent találnak, mert azt mondja, hogy nekem végül is rossz volt gyerekkoromban, hogy nem volt semmi, kapjon meg mindent, a gyerek legyen arany gyerekkora. Melyik? Elvihetnénk kicsit komolyba, de ha picit mélyebbek vagyunk, azt téged mindig megzavarom. Mélyebb érvekkel nem zavarnálok össze, mert arra nem tudsz ráfűzni. Hát az egy tizedét megértem, illetve azt megokosodva megyek ki. Hát nyilván nem jó.
Tehát, hogy ez nyilván nem jó. Ez egy olyan értékítéleted ad, ami nem jó. Csak az ember meg közben azon gondolkodik, hogy ugye vagyunk mi, akik azért nagy szegénységben nőttünk föl, szerintem mindannyian. Így van, nem? Így van. Most van egy élethelyzet, amikor te megpróbálsz mindent megadni a gyermekednek. Én emlékszem, hogy én mindig 21 évesen ültem, vagy 20 évesen ültem először repülőn, mert hogy az akkora élmény volt. Most mit csinálsz? Tehát, vagy, most ha viszed a gyerekedet, mert szeretnél neki mindent megadni. Jó, de nem kellett volna magára picit venni a beszélgetet. Jó, ne utazzon már másokkal az a gyerek, érted? Tehát, hogy milyen különleges élethelyzet? Egyébként erről sokat beszélünk, nem zavar össze, hogy egy pillanatra komolyak vagyunk. Nem érzed magad, hogy partvonalra szorultál. Nem akar, úgy mindjárt bevonlak újra. Nem az, Balázs, csak ha téged nem zavar össze, hogy közben kimegyek. Nem akartalak partvonalra tenni, csak egy komoly gondolat. Hogy most van egy választásod, ugye? Mi mondjuk tényleg 13 és nem elmentél Balatonhoz. Már háttal mondja nekem. Elmentél először, láttad a tengert mondjuk 19 éves, amikor fölültél valamilyen vonatra, és elmentél Rostokba, és ott láttad a tengert, nem? Vagy 25. De hogy te mit csinálsz, hogy ne vidd el a gyerekedet most, és nem utasd meg neki, ha te elmész mondjuk egy évben egyszer a tengerhez. Igen, szerintem azt. De ő tizedszerre úgy megy el 12 évesen, hogy azt mondja, hogy jó, itt a tenger, hogy közben azért ez adott egyfajta örömöt is, nem? Hogy nem kaptál meg mindent, de közben meg a te gyerekednek megpróbálsz mindent megadni. Hát nem? Akkor nem adott örömöt, amikor nem mentél, akkor adott, mikor végre eljutott. Na de akkor milyen nagy szó volt? Viszont most viszed a gyerekedet te is, ha mentél külföldre, hát az ember a megteheti. De akkor mit csinálsz itt? Na ezt mondom, hogy milyen jó. Te Beni úgy ül repülőre, és közben mire azon okozunk, hogy jó vagy nem jó, de most itt hagyod? Nem hagyod. Mondd, hogy ez trollibusz. De most ez komolyan kérdezem. Ez egy érdekes élethelyzet, hogy közben megviszed, de meg nem fogja úgy értékelni, hogy én éveken keresztül csak jártunk ki Feriegyre, és néztük a repülőket, hogy de jó lenne repülni, de tudtuk, hogy esélytelen. Ő meg azt mondja, hogy rámutat, hogy melyik repülővel megyünk, mert most Münchenből mondjuk repülővel jöttünk haza. Tehát, hogy mit csinálsz? Hova lövöd be a határ? Szerintem azért, szerintem azért van egy egészséges értékítélet. Te például ennek ellenére van. Csak hadd mondjam el, hogy volt, amikor behozott valaki egy ilyen távirányítós ilyen lufi léghajót. Igen. És ezt azért nem vitted el a gyereknek, mert ha ezt most elviszed neki, akkor utána izért kell neki vinni, nem tudom, a 8 rotoros, nem tudom milyen drónt, hogy 6 évesen még lekösd. Én azt már előre kikötöttem, ezt megbeszéltük a Vikinek, hogy se elektromos autója, se elektromos motorja, se ilyen ráülős, gázhúzó, soha semmi ilyen. Tehát nyilván az ember megad mindent, de próbálsz azért tartani egy olyan egészséges értékítéletet, hogy ne 5 percenként, nem mindig mindennek, hogy a gyerek ne kapjon meg mindig. Tehát nem is az a lényeg, hogy mit veszel neki, hanem néha megtudja azt, hogy milyen, amikor valamire vágyakozni kell, valamire várni kell, valamit nem kap meg csak egy hónap múlva, akkor lesz igazán értéke, megvehetsz nekitek bármit, csak ne azonnal, és nem minden szerintem. Meg teljesíteni kell érte. Szerintem az egy tök jó dolog, hogyha azt mondod neki, hogy valamit kérsz érte cserébe. Lehet ez egészen pici gyereknél, mit tudom én az, hogy viselkedjen szépen, segítsen anyunak a konyhába, stb. Vagy amikor nagyobb, akkor konkrétan egy jó jegyhez. Vagy ahhoz, hogy javítson mondjuk az iskolai eredményét. A jó jegy az jó szerintem. Ahhoz lenne kötve a dolog, hogy legalább valamit kapjál érte, te is cserébe. Ami egyébként számára is hasznos. Na gyere Tibi, szállj be úgy. Milyen szállj be? Én hoztam a témát, a szemétláda. Na, itt vagyunk Tibi. Ja, bocs, egy kicsit kitérő. Na, és két rendőr megy a sivatagba. Nem mindig jó. Jó, egy pillanatra komolyak lettünk, ne haragudj. De hogyha te választhattál volna, igen? Annak idén, tehát mi úgy nőttünk fel, ahogy felnőttünk. De szerintem ez ugyanakkor nem baj. Ha választhattál volna, nem mondtad volna azt, hogy jó lett volna az új BMX, meg nem mondtad volna, hogy jó lett volna az a számítógép. Tudod mennyire, mikor megnéztem a BMX banditákat és hazamentem, és 8000 forint volt egy BMX, és az anyukám keresett 2500 forintot, az apukám keresett 2000-et, és kiszámolták nekem, hogy érzsék 4000 forintot, keresett 3-an, és 6000 forint az új BMX, tudtam, hogy soha nem lesz. Valami olyan elkeseredés volt bennem, és aztán évekkel később valahogy lett egy ilyen kölcsön BMX egy hétre, és nagyobb örömet adott az egy hét, mintha másnap megkaptam volna szerintem. Tehát ez az, ami a mostani gyerekeknél eltűnik teljesen természetes módon, ha meg tudod neki venni, nyilván nem akarod, hogy évekig sóvárogjon. De milyen volt az egy hét, amikor BMX-ed volt? BMX banditák? Nicole Kidman? Nem, ez zseniális volt. Hát és tudtad, hogy soha nem lesz BMX-ed. Tudtad, hogy nem tudod megkapni. Én hosszú évekig böjtöltem egy favorit kerékpárra, de tényleg nagyon sokáig, és amikor az édesapám megvette, akkor egyszerűen kész voltam. Tőle el se hittem, fel se tudtam. Nem ám ráülni. Ha igen, nem ám ráülni, vigyázni ám rá, mert ha lekopik róla bárhol a festék, akkor még a lábadat is eltöröm. De ne, olyan szinten favorit fetisista lettem, hogy mind a mai napig egyébként a különböző internetes portálokon, most próbálom Monit rábeszélni egy női favoritra. Már ő már nem akarja annyira, mert neki nem jelentett ez semmi. Igen, és közben a Beni letette a futóbicikliét, és természetes volt, hogy az ember, ha megtelti, akkor húsvétra kap már egy kétkerekűt, és nem lesz az, majd kap egy nagyobbat, de nem hagyod hónapokig várni arra, nem? De közben meg nem biztos, hogy a személyiség fejlődésének rosszat tenne. Ezek az ajándékok azért jó, mert az veled együtt tudja majd használni, tudtok ringázni. Most
most ugye, amiről a Tibi nagyszerű híre volt, hogy kell-e limuzin? Nem, az nem nyilván kell. Nyilván, nehogy kell. Tehát, nehogy az kell. Ajándékokat én ezeket meg lehet tölteni. Ezeket a születésnap, így van, a születésnapi partikat sértem, hogy 3 évesen 20 barát, meg nagy torta, meg teljesen fölösleges. Két-három tündér. Két-három tündér, 6 bohóc, pezsgő, pincé, minek? Tehát hogy nem bensőségesebb az, hogy majd 6 évesen csinálsz neki, vagy 5 évesen, ez a 2 éves a gyerek, jöjjön át minden gyerek, tudod, és nagy szülinapi parti. Nem biztos, hogy ezek a jó megoldások. De, nem, megint szembe kell, hogy menjek veled, Balázs, ne haragudj, mert tényleg nem szeretek neked ellent mondani, de ott van például ez a nagyon jóra való dolgos Paris Hilton. Micsoda teljesítmény, micsoda karrier. Ugye? Tehát azért, hogy őt például nem úgy látom, hogy elrontotta volna a pénz, nem? Gyerekek, de legyünk őszintik, a Hilton láncnak az örököse vagy. Beleszületsz a milliárdokba. Mit csinálsz? Hogy legyen? Játszátok el, hogy szegények vagytok? Hogy legyen normális érték? Igen, közben megjelent a... Hogy legyen normális értékítéleted? Érted? Hogy? Tehát, hogy legyen... az, hogy te mondjuk a Hilton láncnak a tulajdonosa, nem tudsz belenőni normális értékítélettel, ha milliárdosak az őseid. Ha egy Hilton vagy, akkor hol szálltok meg? És bármelyik városban megy, és azt mondod, ki ez a szálloda? Az apádé, maradj normális. Hát nyilván nem tudsz. Hát de akkor hát azt tudsz csinálni, hogy tudsz, a Marika panzióba viszed a gyereket egyfolytában, tehát hogy mégsem oda viszed, ahol van. Igen. Meg általában van ilyen konkrétan ilyen galéria ezen a legnépszerűbb ilyen fotómegosztó oldalon, ahol a gazdag gyerekek pakolásszák föl folyamatosan, hogy a magánrepülőn valamilyen megfizetetetlen pezsgővel, meg a Ferrari-val hogyan mennek, és ebben, hogy ezeket a luxus dolgokat folyamatosan posztolják, és ezzel licitálnak egymásra gazdagék. Hát volt ez a show is annak idén, ez a tévében ment egy reality, volt a 16. születésnapjára, és rengeteg családon végigmentek, hogy a 16. születésnapjára nem kapcsolatban. Ugye? Igen, ez a születésnapom, ez a fiatal vagyok, nem tudom, millió, most milyen születésnapok vannak. És akkor annyi volt, hogy azt nem hiszed el. Beteg. Hogy a Justin Timberlake lépett fel a nappaliba, kapott egy arany Bentley-t, meg hozzá egy gyémánt karórát, meg 3 darab gyémánt pónit. És akkor sírt, hogy ő 4-re gondolt. Tehát, hogy ezek mentek. Én mindenesetre azt mondom, hogy ha annak idén megkérdeztél volna, hogy jó-e, nem tudom, garzonba fölnőni, ott kergetőzni a csótányokkal, és tána, nem tudom, én biztos azt mondtam volna, hogy többet kérek, de ugyanakkor meg valószínűleg nem ugyanezek az emberek lettünk volna, mert nagy kár lenne, mert egy nagy kincs vagyok azért. Ennek mindig rossz a vége. Gábor is annak idején, mert kapta ezeket a zsíros nívelkrémeket, azt mi lett belőle? Metroszexuális. Félve kérdezem meg, hogy ezért a rengeteg jó érés, ezért az egyébként komoly húsba vágó témáért jogos-e? Az utóbbi hónapok legjobb témája. A taps és a... Nem volt 3 hétig? Komolyan, ez nem jó, akarom ez ellopni, jó téma. Nem akarom ellopni, Laci küldte tegnap este. Minden tudom, mert nekünk be volt írva az adásmenetben. Tibinek köszönjük szépen, 3:40 lesz, 2 perc múlva jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. 3:40 múlt pontosan 2 perccel, mutatjuk a nap legjobb pillanatait. Egy érdekes tanulmányról beszélgettünk, Londonban csinálták meg egy szervezet, miszerint színészekkel tesztelték London belvárosában a járókelőket. A teszt lényege pedig annyi volt, hogy mennyire közömbösek az emberek egy verekedő pár láttán, mennyire segítenek nekik, és felmérésük szerint, ezen szervezet felmérése szerint a családon belüli erőszakot a férfiak 40%-a szenvedi el. Az első szituációban egy férfi erőszakoskodott és üvöltözött a barátnőjével, rendőrt hívtak, segítettek a nőnek, aztán megfordították a szerepeket, a nő ütötte, verte és szidalmazta a párját, senki nem szólt közben, senki nem segített, körbeállták és nevették őket. Így van, ez egy érdekes kísérlet volt, arról beszélgettünk, hogy vajon milyen élethelyzet az, amikor otthon egy nő ver egy férfit, és arra kértük hallgatóinkat, hogy írjanak nekünk SMS-t, vagy meséljék el élő szóban, hogy miért van benne egy férfi egy ilyen kapcsolatban, mit csinál, és mi a kiút. Sok érdekes hozzászólást kaptunk, erről beszélgettünk, valamint vannak dolgok, amik az emberiségnél és a kollektív tudatban ugyanúgy működnek, ilyen élethelyzeteket kerestünk, ugye akkor a reggel miért ülsz egy üres étteremben egyetlen asztalnál helyet foglaló család nyakára, miért szállsz be úgy a liftbe, hogy még nem szálltak ki belőle, és miért keresi minden ember a pénztárnál a pénztárcáját. Ugye ezek ilyen majdnem mindenkire jellemző élethelyzeket, ezeket vitattuk meg, és ezt most megmutatjuk újra. 4 perc múlva pontosan 10 óra. Hívjuk a foci VB játékos nyertesét, aki ugye tegnap vagy óra nyertes volt, vagy a 3-asugrásban játszott, és ha ügyesen válaszol egy kérdésre, akkor nyer vagy egy telefont, vagy pedig egy tévét. Igen. Tamás, hello, Morning Show, Balázs, hello. Hello, jó reggelt. Hello, itt a Feri. Csavi. Jani, ja. Csabi, hello. Hello. Hú, Tamás, dolgozol? Igen. Mit csinálsz? Ilyen, hogy mondják, ezt ilyen takarmányfeldolgozó üzemnek a
helyileg, a szelektálójában. Helyileg hol? Hol vagy? Most Pesten. Pesten, aha. Oké, okay, Tamás, melyiket választanád? Ugye óranyertes voltál, vagy hármas ugrás játszottál tegnap? Óra. Óra nyertes voltál. Egy 32 szolos, 81 centis Full HD LED TV, vagy pedig egy Xperia kompakt telefon. Az érték ugyanaz, csak nyilván a funkció más. Hát inkább a telefont. Telefont, jó, ezt ritkábban válaszolják. Oké. Okay. Van egy telefonod akkor, ha jól válaszolsz a kérdésre. Jó, amit Jani tesz föl, figyelj. Melyik brazil városban rendezik meg a futball világbajnokság döntőjét? Nem olyan nehéz. Erre kezdődik? Hát, milyen meleg. Rio? Ja! Érdekes lesz ez a futball világbajnokság több szempontból is, ugye? Hát mert hogy élesben tesztelik majd a stadiont a nyitó meccsen. Tehát azért ott szerintem lesznek érdekességek. Biztosra mennek. Oké, okay, Tamás, jó, ügyes jó, vagy. Jó. Megvan az E1 kompakt telefonod. Hát ez tök jó. Jó? Van már mobiltelefonod? Igen, arról beszélek. Ja, hülye kérdés, persze. De ez vízálló állítólag. Tényleg? Nem hülyés, azt mondják. Uh-huh. Az nagyon fontos, hogy egy telefon vízálló legyen. Hát nem, miért? Ha beleesik a vízbe, akkor azt állja. Tényleg. Hát meg tudsz víz alatt is fotózni vele. Az mondjuk tényleg jó. Tamás, küldjük neked, jó? Örülünk, hogy örülsz. Köszönjük szépen. Köszi, jó munkát neked. Sziasztok, hello. Ciao, hello. De ne ez alapján próbálja ki víz alatt, tehát azért nézem. Igen. De az mondjuk jó, hogy le tudsz menni, és akkor tudsz fotókat csinálni. Na, hívjuk a nap hallgatóját. Ő is kap egy csomó mindent, ugye? Biztosan megnézem. Biztosan. Már is. Rossz érzésem van. Mivel kapcsolatban? Halló? Morning show. Ezt most nem tudjuk kutya megadni. Megkap. Ezt nem. Kivártál, tapasztaltál. Csak valamit hallottam, hogy mivel kapcsolatban. Igen, sajnos. Igen. Steve, te vagy? Hello. Belehallottam. Steve. Hello. Miért nem mondtad azonnal? Én mondtam, hogy morning show, csak na mindegy, nem érdekes. Igen. Kicsit kivártál, hallgatóztál, és közben mi megszólaltunk. Igen. De az igazság, itt nagy az zaj. Mindegy. Nagy az zaj. Steve, te vagy a naphallgatója, mert nagyon jó, amit írtál. Az SMS-ed így szólt, tavaly karácsonyra neked adtam a hajózási vállalatom, angolul Last Christmas I Give You Bahar című. Ez a holnapi elmondat, ezt írtad nekünk. Úgyhogy ezzel te lettél a naphallgatója, van egy csomó plusz ajándékod. Jó? Ó, nagyon örülök. Örülsz, de jó? Hát persze, hogy örülök. Hol? És pont szerettem volna, jó lett volna, hogy fel tudom ajánlani, egyszer már sikerült naphallgató lenni. Mit ajánlani föl, vagy nem értem? Hát valakinek esetleg, hogyha nyertem volna, de hát... Ja, hogy már van ajándékcsomagod azért? Uh-huh. Igen. Hát most nincs mit felajánlani. Nem kapsz. Igen, nem lesz kettő. Steve, de azért te vagy a naphallgatója, jó? Köszönöm szépen. Hol hallgatsz minket helyileg? Hát ez Fehérvár mellett. Jól van. Igen, és dolgozom. Jó munkát. Neked van még plusz ajándékod, azt viszont megkapod, úgyhogy hallgass meg. Jó, mész a Csabai Csülök Fesztiválra többek között, ha van kedved. Jó? Az nincs közel. Hát, egy... De jó, csülök van, meg jó sem. Igen. Amúgy imádom, de... Jó, hát valakinek odaadom majd, ha esetleg nem jó, tudsz elmenni. Jó, koncertek. Igen. Steve, köszi a játékot. Köszönöm. Hallgatsz minket. Sziasztok. Ciao. Sziasztok. Hello. Csabi, hello. Jó reggelt, szevasztok. Mi újság, jól vagy? Hát én nagyon várom a mai estét. Képzeljétek el, ma van a nagy nap. Az Iron Maiden koncert. Az biztos, hogy jó lesz. Egy rakás klasszikus nótával most néztük meg. Az előbb a set listát. Elindult a turné pár napja. Egyet nem tudnék mondani. Hogy már fenn van a setlista a neten. Ez az Iron Maiden bűne, nem tudtak csinálni egy normális lágert, csak utóbbi. Úgyse leszek ott. Jó lesz? Nagyon jó lesz. Ráadásul tudod, mindenkinek, aki szereti az Iron Maiden-t, vannak kedvenc dalai. És nekem van egy olyan, ami a Peace of Mind lemezen volt, amit nem nagyon játszanak élőben. Utoljára 8-10 éve játszották, és ma el fogják játszani a setlista alapján. Úgyhogy ez olyan, mint amikor az ember kicsit ilyen gyermekként vár valami nagyot, nem? Igen. Tehát egy koncert előtt tudsz úgy izgulni, meg várni, meg bizseregni, igen, amit utoljára fiatalkorodban éreztél valami koncerten. A Modern Talking koncerten. Nekem ez volt egy Gáncon, igen, vagy egy Totón, vagy én is úgy megyek oda, hogy kicsit izgulsz. Igen, mert nekem izgulsz, ez volt az első nagy koncert élményem, igen, az Iron Maiden, és ezt most újra élhetem. Ezek jó dolgok. 30 évvel később. Jó, hát nem baj, hát ez egy nagy élmény. Biztos. Nagy lesz, igen. És utána meg elindulunk a Janival. Nekivel ez az éjszakára. Igen,
én ott hátul hátsülésen durmolok, ő meg csak vezet, törölgeti a begyógyult szemeit, issza az energiaitalakat, hogy és olyan gyorsan fogunk menni, ha nem robbanunk le, majd a Ferit azért. Én leszek kapcsolva, én nem megyek értetek. Mire becsuknád a szemed, len leszünk. Én csak reggel jövök, úgyhogy ha elakadtok valahol hajnali 4 körül, így fog elmenni mellettetek majd az M7-esen. Nézd, az nem olyan, meg na mindegy, menjünk, sietek, adás van. Így van, 6 óra 10, siófoki hajóállomás, Siófok Rúdi sétány 2, ott várunk mindenkit, Hooligans koncert a vizen, aki tud és szeretne fölférni a hajóra, jöjjön jó korán, 9-kor pedig megyünk tovább Alsőrse, ugye a Harley Fesztivál helyszínére. Így van, este pedig Best of koncert, hogyha jól tudom, azt az Oliék vezetik fel majd. Így van. Csütörtök pedig Sárvári Gyógy és Wellness Fürdő. Vahagyai, ti is ismeritek Sárvári Gyógy és Wellness Fürdő. Csabi, a kíveség műsorra remek zenék, Csabi? Hát egyet tudok csak ajánlani nektek. Én nem tudom, nem ismerem ezt az ember, de ti biztos hallottatok róla valami kasza, valami tip. No! Hello idegen! Rotációban a hello idegen. Hát mit meg nem értünk. Jó, hallgatok, szeretni fogják. Hogy nem? Jó kis hát dolog. Legalább ők. Nem, mi is szeretjük. Jól van, Csabi jön a kívánság műsorról 555-55-00, holnap Siófok, gyertek, csütörtökön pedig találkozunk a sárváriakkal, jó? Úgyhogy ott találkozunk. Csabi, jön, mi megyünk. Szevasztok! Sziasztok!